Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb epizódjában. Az emberek közel 40%-a küzd valamilyen emésztőrendszeri problémával. Mindenki görcsöl, fosik, pukizik, aztán ráhagyja, hogy jól van az úgy. Nincs jól. A mai adásban azt nézzük meg, hogy mi áll a leggyakoribb panaszok mögött. Tisztázzuk az IBS, IBD, Crohn, colitis, gluténérzékenység, hisztaminérzékenység fogalmakat, mert a legtöbben nem tudjuk, hogy mit jelentenek. A jó emésztés az egészségünk alapja, mindenünk borul, hogyha ez nincsen a helyén. Erről fogunk ma beszélgetni dr. Juhász Márk gasztroenterológussal. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Szervusz Kata, köszönöm szépen a meghívást, üdvözlöm a nézőket, hallgatókat. Az embereknek közel a 40%-a küzd valamilyen emésztőrendszeri panasszal a becslések szerint, és azon gondolkodtam, hogy ugye a világgal szemben a külső védő rétegünk az a bőrünk, de a belső felület az sokszorosa ennek, amit napi szinten találkoztatunk ma a különböző ultrafeldolgozott élelmiszerekkel, meg gyakorlatilag mindennel. Mi az alapszabály? Honnan tudhatjuk azt, hogy egy eseti puffadás, vagy görcsölés, vagy bármi diszkomfort, az csak egy ilyen pillanatnyi állapot, vagy komolyabb problémáról van szó? A szabály az, hogy nincs szabály. Tehát nem lehet soha tudni. Nyilván, hogyha nem annyira kellemetlen, fájdalmas az, amit megtapasztalunk, és tudunk egy kicsit várni, akkor az már sokkal informatívabb, hogy mondjuk egy hét alatt hogy alakult, esetleg egy hónap, hát van, aki fél éves panaszokkal jön el. Tehát a panaszoknak a minden paramétere mutathat nekünk utat. Tehát az, hogy egymagában van, több panasz van, milyen gyakori, mennyire erős, mi váltja ki, mire múlik el. Tehát egy csomó olyan paraméter van, amiből már lehet sejteni, hogy ez egy viszonylag ártalmatlanabb, ám de kellemetlen dolog, vagy egy potenciálisan veszélyeket jelentő betegségnek ilyen mondjuk bevezető tünete. Pontosan amiatt, hogy ennyire sokan küzdünk különböző panaszokkal, repkednek az éterbe az olyan szavak, mint az IBS, colitis, IBD, cöliákia, hisztaminintolerancia, gluténérzékenység, tehát hogy rengeteg fogalom van, de mégis nagyon nehéz ebben tisztán látni. Hogyan csoportosítjuk az emésztőrendszeri betegségeket? Több különböző bontás is lehet, vagy különbözőképpen közelíthetünk, vagy taglalhatjuk őket. Az egyik ilyen klasszikus tankönyv, hogy a szervek szerint. Tehát akár föntről lefelé haladva, ugye mégis tápcsatornával van dolgunk, van egy eleje, van egy vége, persze vannak csatlakozó, egyébként nélkülözhetetlen, de mondjuk kisegítő szerve, máj, hasnyálmér, így ilyenekre gondolva. Ez az egyik lehetőség. A másik, az már ilyen talán életszerűbb, meg kevésbé didaktikusabb, hogyha régi felosztás szerint funkcionális, illetve szervi betegségekre osztjuk fel őket. És mit jelentenek ezek a fogalmak, csak hogy megértsük? A funkcionális az azt jelenti, hogy legalábbis a rutin vizsgálati eszközökkel, hogy ez egyszerűbb labor, képalkotó vizsgálat, akár eszközös vizsgálatok, nem tudunk eltérést találni. Tehát vannak nagyon kellemetlen panaszok, emésztőszervi panaszok, esetleg általános tünetekkel kiegészülve, de nem tudunk eltérést kimutatni. A szervi betegség ott az mondjuk egy felszívódási zavar, gyulladás, dagantos betegség, ott előbb-utóbb konkrétumot találunk, és akkor annak megfelelően lehet elindulni a kezeléssel. Nagyon sokszor hallani szervi betegségekről, hogy ezek nem gyógyíthatóak, de kezelhetőek. Ez így van? Hát általában a belgyógyászat nagyon sokszor olyan betegségekkel foglalkozik, amik pláne az úgynevezett krónikus, tehát idő után elhúzódó betegség, amik el nem mulaszthatók, hanem egyensúlyba tarthatók, tünetmentessé tehetők. A sebészet az egy definitívebb szakma, mint a belgyógyászat ebben a szempontból, nagyon sokszor ugye az adott eltérést eltávolítják, és akkor az jó esetben sikerül, nem tér vissza, vagy ugyanott nem tér vissza. Nekünk belgyógyászoknak, azonban a gasztroenterológusoknak többnyire krónikus,
tehát újra visszatérő, vagy esetleg állandóan aktív betegségekkel kell foglalkoznunk. Ezt elképesztően nehéz lehet így betegként megkapni, hogy akkor neked van egy olyan betegséged, amivel mostantól együtt élsz. Hát itt már nyilván fogunk beszélni, mert részletesebben az egyes betegségekről, mert már minden általánosítás a sántítana egy idő után, de hogyha nem ezt a részét domborítjuk ki a dolognak, hogy mondjuk ha valaki először meghallja, hogy lisztérzékeny vagy refluxbeteg, hogy az nagyon sok évtizedekig, hogy reflux, lisztérzékenység ugye meg egész életében, hogy végigkíséri, hanem hogy mik a teendők, és hogyha sikeresen betartja a teendőket, étrendileg, gyógyszeresen, betegségtől függően, akkor az egy adott évnek milyen arányában akár teljesen tünetmentes is lehet. És hogyha az ember ezzel tapasztalatot szerez, akkor már másképp áll hozzá. Ennek a részleteibe bele fogunk menni, de talán kezdjük a funkcionális zavarokkal, funkcionális betegségekkel. Mit jelentenek, és mit hoztak be a Róma 4 kritériumok, és miért fontosak? A funkcionális korképekre azt szokták mondani, hogy az életkilátásokat nem rontják, de az életminőséget azt jelentősen rontani képesek. Egy illusztrálásra a napokban járt nálam egy fiatalember, 30-valány éves, egyébként már a hangulat ingadozások miatt pszichológusnál, sőt pszichiáternél is kellett, hogy járjon. Nála a puffadás a vezető tünet, mind látvány szintjén, mind a fizikai szintjén nagyon, nagyon zavaró, nagyon foglalkoztatja, és annak megfelelően, mivel hogy régebb óta fennálló panasz, sok szakembernél járt már, ez így önmagában nagyon jól átfogja azt, hogy mit jelent egy ilyen funkcionális kórképben szenvedni. A római kritériumok az pontosan azért született, hogy ezt a nehezen megragadható, nagyon heterogén betegségcsoportot valahogy mégis objektivizálja, valahogy kategorizálja, hogy valahogy megfogható legyen. Ami említetted is itt a betegség felsorolásán az IBS-t, amit használnak. Ezt meg kell mondjam, ugye a jelentés az, hogy irritábilis bélszindróma, de még a szakmán belül is sok esetben nem teljesen a római kritériumokban leírt definíció szerint használják. Ugye ennek az a lényege, hogy a központban egy hasi fájdalom áll, ami erősödik, járhat különböző kísérő tünetekkel, akár széklet vonatkozásban, akár puffadás vonatkozásban, és aztán, hogyha sikerül a mosdóban eredmény járni, akkor utána órákig panaszmentessé válik az ember, akinek IBS-e van, majd aztán indul újra. Funkcionális betegségeknek egyik legfőbb jellemző, hogy ha egyszer sikerült elaludni, az ember az éjszakát végig tudja aludni. Tehát ha most egy kontrasztot képezünk, például a gyulladásos bélbetegséggel, ott éjszakai hasmenés azért az elő szokott fordulni. Az is egy klasszikus IBS, ezt is nagyon sok páciens elmondja, tankönyvekben is ennek megfelelően megvan, hogy el se tud indulni otthonról, és ezért 2 órával hamarabb kell felkelnie, felébrednie, amíg 4-5-ször el nem ment a WC-be. Majd utána az otthon és a munkahely között az összes kávézót, benzinkutat, bármilyen mosdó lehetőséget ismernek, mire bejutnak. Tehát az ébredés után eltelik 3 óra tiszta káváriával, és akkor ezzel az életminőséggel vagy hangulattal megy valaki dolgozni. Ez is nagyon jellemző. Amúgy a pácienseid közül milyen százalékban fordul elő az IBS? Hát ez egy nagyon jó, nagyon magas. Ugye a populációban nézzünk adatokat, amerikai adatok akár ilyen 30-40%-ot írnak felnőtt lakosságra. 15-20% simán lehet, tehát nagyon gyakori. Ennél csak a gyakori gasztroenterikus betegség között talán csak a reflux betegség, ami gyakori. Tehát ez egy nagyon gyakori dolog. És azt próbáltam illusztrálni, hogy a funkciós betegségek, noha ugye életkilátásokat nem rövidíti, ezek természetesen a páciens szempontjából, a megélés, az uralás szempontjából is nagy challenge-nek minősülnek, de a szakorvosi oldalról is. Tehát az egyáltalán nem könnyebbség, ha valakinek funkciós betegsége van, a mi szempontunkból is őt kell megpróbálni eredményesen kezelni, vagy sokszor csak terelni megfelelő irányba. Tehát ez egy funkcionális betegségben, maradjunk az IBS-nél, hogyha tényleg ezeket a római kritériumokat teljesíti, azt eredményesen kezelni, az nagyon nehéz. Ha van hatékony kooperációra képes társ szakma,
pszichológus, pszichiáter például, akkor az nagy segítség lehet. Igen, ezt pont be is akartam hozni kérdésként, hogy volt nálam egy pszichiáter, Ocella Péter vendégként, és ő ilyen biom és psziché összefüggést vizsgál, és azt feltételezném én laikusként, hogy az ilyen jellegű tünetek mellett, mint amilyen az IBS is, inkább pszichés, vagy ilyen stressz betegség jellegű háttere van, mint klasszikus emésztőrendszeri. Ez hogy van? Hát ez kellően komplex kérdés, és most ugye, ha már említetted a biomokat, ugye a mikrobiom korát, az abszolút felfutóban van az iránta való érdeklődés a gasztroenterológia, és nem csak a gasztroenterológia, de minden oldalról. Tehát nyilván a páciensek oldaláról, a szakorvosok oldaláról, és az ipar oldaláról is, ugye a diagnosztika, és aztán az étrendi terápiák oldaláról is. És ilyenkor persze a dolog azért hajlamos félrecsúszni, és hát 1-2 évtized biztos ebből is kell, mint hogy anno Helicobacter pylori baktériummal kapcsolatban, és amíg az úgy leülepszik, hogy mi az, aminek tényleg jelentősége van, mivel érdemes foglalkozni, mivel nem kell foglalkozni. De az tény, hogy azért vannak arra adatok, hogy a mikrobiom egy páciensnek így a saját bélflórájának az összetétele, akinek IBS-e van, az eltér az elképzelt ideálistól, ami igazából nincsen, csak itt is mondjuk a Gauss görbe középső részére gondolatunk, hogy általában milyen szokott lenni, mekkora legyen, minél nagyobb a diverzitás, és még van 1-2 alapparaméter, aminek stimmelnie kell. Tehát ugye említettem, hogy a rutin vizsgáló eszközökkel nem találunk eltérést, de a mikrobiom vizsgálata az már nem rutin vizsgálat, ma se számít annak, több oknál fogva sem. Drága is ugye többek között. Az az egyik ok, igen. Tehát, de ott egyértelműen vannak eltérések, és utána ez egy ilyen, ott nem is egy, hanem több ilyen ördögi kör, ilyen visszaható kör van, mert aki IBS és pláne hasmenéses típusok, önmagában a hasmenés, most már független az eredettől, az kihatással van a bélflóra összetételére, és általában nem jó kihatással van. Tehát inkább ilyen önerősítő körök vannak a rendszerben. Meg ha jól tudom, akkor egy mikrobiom vizsgálat az mutat egy adott állapotot, és hogyha mondjuk te megcsinálsz egy vizsgálatot, és utána elkezdesz csak probiotikumot szedni, ami mondjuk bizonyos baktériumokra hatnak, 2 hét múlva már totál más eredmény is kijöhet. És akkor, hogyha azt feltételező, hogy ez egy jó minőségű probiotikum, akkor mondanám azt, hogy bár így lenne, de ez ennél sokkal bonyolultabb, tehát, hogy az egy dolog, hogy mi mit viszünk be, még ha ez egy tiszta, jó minőségű, nagy csiraszámú és egyéb fontos paraméternek megfelel, de hogy az mennyire tapad meg a mi bélflóránk között, mennyire lesz része annak a mikrofilmnek, ami a nyálkahártyán képződik, az egy másik kérdés. És itt rengeteg interakció van, amit még messze nem ismerünk tökéletesen. Igen, itt ha én jól tudom, akkor van ugye az, amit beviszünk, és aztán van a felszívódás, és az, ami kvázi hasznosul. Most így nagyon leegyszerűsítve, csak azért, hogy mi is tehát, hogy laikusként, mert én azt gondolom, hogy akik hallgatnak minket, és ott vannak egy ilyen panasszal, azok totál bizonytalanok, hogy akkor most hova elmenjek egy mikrobiom vizsgálatra, vagy elmenjek egy gasztroenterológushoz, mert ha eljut odáig, hogy a szégyennét, hogy mondjam, átlépve elmenjen orvoshoz, és aztán egy ilyen nagy vákum van, hogy akkor most mit kell csinálni, hogyha ilyen tüneteim vannak. Itt most az elmélet és a gyakorlat egy kicsit elválik egymástól. Tehát ha az elméletet nézzük, mindenkinek van bélflórája, az a szülés után kialakul, és kell is, hogy legyen, meg különben életképtelenek vagyunk. Tehát az, hogy főleg a vastagbélbe, meg valamivel kisebb, vagy jóval kisebb mértékben vékony utolsó szakaszán is vannak bélbaktériumok, akik megélnek a nyálkahártyán, az egy szükséges életfeltétlenül, így van pontosan, szükséges dolog. És aztán, ha itt az összetételben részben az arányok megborulnak, illetve ugye a minőség is számít, tehát hogy milyen törzsek, akkor az vezethet bizonyos betegségekhez. De alapvetően a bélbaktériumokra szükség van. És amíg korábban azt gondolták, de ez mondjuk jó évtizedekkel korábban volt, hogy hát ezek ott vannak, úgy el vannak, de olyan különösebb bajt nem csinálnak, hát ennél sokkal komplexebb a helyzet. Az egyes törzsek kommunikálnak egymással, segítenek egymásnak, vagy épp kompetitorok is versenyeznek. És akkor ez még egymás között. És utána felénk a nyálkahártya sejteken keresztül ezek információt közölnek, információt vesznek, anyagcsere termékeket cserélünk.
adott esetben allergiás betegségekre hajlamosíthatnak. Tehát ez egy borzasztóan összetett és aktív kapcsolat. Ezek nem ilyen innocent bystanderök, hanem ezek nagyon fontos funkciókat tölthetnek be, illetve befolyásolhatnak. Na most ehhez képest van egy óriási gap, egy óriási rés a gyakorlat között, amit mit tudunk. Mert a mikrobiom teszteket most nagyon favorizálják, és mivel nem vagyok sem mikrobiológus, sem mikrobiom expert, ezért óvatos vagyok itt a megfogalmazása, amiről be tudok számolni, hogy én is rendre látok majdnem minden rendelésemen ilyen 40-50 oldalas mikrobiom eredményeket. Az lesz az ideális, ha valakinek kihoznak egy eredményt, azzal az adott esetben több száz baktérium törzse, azok arányával, stb., és az a labor, vagy azzal kooperációban lévő másik labor összeállít egy olyan probiotikus készítményt, ami tényleg egyénre szóló. És akkor azt, ha fogyasztja, feltételezve azt az optimális helyzetet, hogy az tényleg be is fog épülni, és azt a hatást fogja kiváltani, amit szeretnénk, és nem vált ki, amit nem szeretnénk, az lesz egy előrelépés. Most itt még nem tartunk. És akkor te az IBS gyanús pácienseken milyen vizsgálatot szoktál javasolni? Hát ez megint nagyon attól függ, hogy az életkortól nagyon függ, családi előzményektől nagyon függ. Pont a római kritériumokat, arról is találták ki, hogy a fölösleges, vagy úgymond fölöslegesnek gondolt vizsgálatok számát lecsökkentsék. És ezért van ez úgynevezett pozitív megközelítés, hogy itt van a kritériumrendszerünk, és akkor ennek így megfelel, akkor ezt merjük kimondani, hogy ez egy funkcionális betegség, és akkor ne hajtsuk végig egy ilyen vizsgálati mókuskeréken. Ezzel egyet is lehet érteni, ez így nagyon szép, de ugye akkor az életemnek van egy másik oldala, és pláne, hogyha azt vesszük, hogy akár a esetleges malpraktisz lehetőségek, vagy egyáltalán csak az, hogy a magánszféra mennyire kiterjedt, ott azért biztosra akarunk menni a beteg érdekében is, és valamennyire ugye a saját védelmünkbe is, ennél egy kicsit defenzívebbek kell, hogy legyünk. És mivel ha az egész ember bonyolult, nyilván azon belül a tápcsatorna működése is bonyolult, mindig lehetnek meglepetések. Tehát mindig diagnosztizálunk olyan páciensnél vastagbédaganatot, akit mondjuk szűrés keretében végzünk. Meglepően nagyméretű elváltozást találunk úgy, hogy semmilyen tünete, panasza még nem volt, és van úgy, hogy megmernénk esküdni, hogy egy csomó olyan tünetet produkál, hogy ennek mondjuk akár gyulladásos bélbetegség lehet a hátterében, és nem fogunk találni semmit. Tehát ezért nagyon veszélyes pusztán lefektetett kritériumokra hagyatkozni, mert mindig van egyfajta bizonytalanság a háttérben. Ahogy hallgatlak, meg így a saját tapasztalatom alapján, és kicsit ilyen misztikus szakma ez a gasztroenterológia. Kétségtelen, hogy van, érik az embert meglepetések, meg mindig lehetnek bizonytalanságok, és a másik, hogy mondjuk én mindig a kardiológiával szoktam példálozni, hogy a kardiológusoknak, vagy a aneszteziológusnak sokkal több mérhető paramétere van. Tehát ott tengernyi kütyüt rárakhatunk az emberre, és akkor abból aztán a primer adatokból számolhatunk, ezt főleg kardiológusoknál ezt megerősíteni, mondjuk akár szívultrahang vizsgálattal, számítunk újabb paramétereket, azokat is össze lehet hasonlítani, vagy mondjuk diabetológusok, ugye tengeri vércukorérték, meg az abból számított paraméterekkel. Nekünk ennyire exakt paraméterünk sokkal kevesebb van. Tehát nyilván tudjuk a rutinlabort követni, van jó markerünk a kalprotektén, ami a székletnek a gyulladást nézi, nyilván lehet vért kimutatni a székletből, még van egy-két székletvizsgálat, vannak kilégzéses tesztjeink, majd talán lesz szó, hogy azokat mikor használjuk, de összességében, ha ilyet még lehet mondani, és nem nagy képviség, azért az intuíciónak talán még mindig valamivel több szerepe van, még talán mindig kicsit nagyobb szükség van az orvosi gondolkodásra, mint esetleg más szakmáknál, ahol már teljesen kezdesz GPS-é vagy AI-szerűvé alakulni. De akkor ezt jól gondolom, hogyha van egy ilyen tünet, akkor azt egyrészt meg kell vizsgálni, mondjuk táplálkozás, gasztroenterológia oldalról, és akkor egy kicsit visszakapcsolva, hogy lelki oldalról is? Ez így van, nem is lehet ezzel vitatkozni, csak ugye mi gasztroenterológusok a lelki oldallal való foglalkozásra nyilván nem vagyunk felkészítve. Én azt gondolom, hogy a maximális elvárható tőlünk az lett egyáltalán
vessük föl, hogy nekünk csak testi panaszokat, tüneteket panaszoló páciensnél ez mégis egy nagyon döntő tényező lehet. Rákérdezni lehet, de azzal óvatosnak kell lenni, hogy milyen mélységünk kérdezünk, tehát olyan mélységben ne kérdezzünk bele, ha visszajönnek információnk, azzal képzettségünk miatt nem foglalkozhatunk. Igen, ez egy nagyon érzékeny terep, csak ugye mi változott a táplálkozáson, meg az ultrafeldolgozott élelmiszeren túl az életünkben az elmúlt mondjuk 10-20 évben, hát ez a stressz mennyiség, amivel találkozunk, és hogy pláne egy ilyen IBS-es tünetnél a laikusként én azt gondolnám, hogy az eszelős stressz, amiben élünk, az azért bőven vezethet ilyen jellegű tünetekhez. Igen, biztos, hogy a stresszterhelést mértékét, meg sokszínűségét a civilizáció felgyorsította. Igen, és ezzel visszakötnék az Ocella Péterhez, aki ilyen pszichogenetikai vizsgálatokat is csinál, és összeköti az ilyen szorongásra, meg az egyéb depresszióra, az ilyen jellegű hajlamokat, és a kialakult betegségeket, és ez egy izgalmas terület volt számomra, de azt meg megértem, hogy gasztroenterológusként azzal lehet foglalkozni, amit a tudomány mai állása igazol. Szerintem az a fontos, hogy legyünk nyitottak, legjobb, ha van készen, vagy legalább keresünk mindig pszichológus, pszichiáter, partnert, rá kell érezni, hogy ki az, akinek egyáltalán érdemes megajánlani, mert van, aki ezt nagyon igényli a páciens oldalon, de van, abszolút hárítja. Persze. Tehát, és azzal mindjárt nehezebb. Közben, hogy beszélgetünk, azon gondolkodtam, hogy most ez kétségtelen, hogy a civilizáció mennyi stresszt jelent nekünk. De hát ott voltak mondjuk nagyszüleink, akik 2 világháborút éltek meg a jóval korábban élő emberek. Ők nyilván másfajta stressznek voltak kitéve, de azért nekik is jutott bőven, és arról meg már nincs adatunk évszázadokkal korábbról, hogy nekik ez hogy jelentkezett a mindennapi működésükben. Itt az információs társadalom miatt azért én azt gondolom, hogy egy más típusú, tehát itt egy folyamatos löketet kapunk, amit nem biztos, hogy így össze lehet hasonlítani, de biztos, hogy ott is volt stressz, de ott mondjuk nem volt ennyi, nem tudom, zacskóba csomagolt kemikália a boltokban. Így van, ez a különböző nevezzük toxikus ártalmaknak valószínűleg most jobban ki vagyunk téve, már a táplálkozás felől is, mindenféle környezetszennyezéstől eltekintve is. Visszakanyarodva a funkcionális betegségekhez, ugye beszéltünk az IBS-ről, milyen olyan más betegségekkel találkozol, ami azért gyakrabban előfordul, és így érdemes róla tudni? Hát mindenképpen a puffadás, mint vezetőtünet is van, is ilyen funkcionális puffadás, de ezt már csak akkor lehet kimondani, amikor minden lehetséges okot kizártunk. Puffadás ez nem specifikus. Tehát az nem fogja megmondani, hogy mitől. Egyik leggyakoribb oka, nagyon feltörőben lévő téma, ez a úgymond magyarul latinul kontaminált vékonybél-szindrómának hívjuk, ez a SIBO, ugye ez a Small Intestinal Bacterial Overgrowth Syndrome. Ez pont az, amit erről az előbb beszéltünk, hogy a vékonybélben a bélbaktérium összetétel nem kedvező irányba változik. Amióta nagy számban könnyen elérhetőek a kilézéses tesztek, ez a hidrogén, sőt, hát jobb esetben már hidrogén és metán kilézéses tesztek, azóta kezd egy halvány fogalmunk lenni, hogy ez mennyire gyakori állapot. És itt is mi, ahogy zúdul ránk az információk, akkor mindig el kell gondolkozni azon, hogy ez valószínűleg nem mind betegség. Tehát észlelünk valamit, de hogy az is hiba lenne, minden egyes pozitív leletet automatikusan betegségnek minősítünk. Tehát, hogy ezért is nagyon fontos például, hogy a teszt alatt mennyire és milyen tünetek képződnek, mert olyan se ritka, hogy kitérnek a mért értékek, de az adott reagenstől, egyszerűség kedvéért tejcukor, bár itt a SIBO vonatkozásban egy laktulóz, néha a glukóz a reagens, eltéréseket detektál a gép, de semmilyen panasza nem képződik a páciensnek abban a 3 órában, vagy aznap se később. Ilyen is van. De és aztán később igen? Vagy hogy, tehát... nem, aztán később se lesz. De van a fordítottja, azért is fontos, vagy segít, amikor nem csak hidrogén, hanem metánmérés is van. A hidrogén egyáltalán nem emelkedik meg a kilézett levegőbe, és közben nagyon komoly hasigörcsei, puffadása, hasmenése, hányingere, egyéb tünete van a páciensnek. És ezt amúgy különböző élelmiszerek váltják ki ezeket a tüneteket a SIBO esetében? Hát a tüneteket azt maga a SIBO váltja ki, tehát hogy nem optimális a bélflóra összetétele, és azt kell tudni, hogy
a legtöbb panasz, pláne a puffadás, a gázfelszabadulás jár, az onnan eredeztethető, hogy a szénhidrátokat a bélbaktériumok is elkezdik bontani, adott esetben hamarabb, mint mi a saját enzimeinkkel, és a bakteriális enzimatikus bontás többnyire nagyobb gázfelszabadulással jár, mint amikor a nagyobb részét, mint ami a saját enzimeinkkel bontanánk. És ezért vannak a panasz. Tehát, hogy ha már úgymond sibóval terhelt az ember, és azzal meg van ágyazva, akkor adott esetben olyan élelmiszerek, amik neki korábban nem okoztak panaszt, vagy másnak egyébként sem okoznak, most neki azok is fognak. És az, ami borzasztó fontos, hogy akkor ez nem az adott ételre intolerancia, allergia, hanem a háttérben van olyan állapot, vagy korkép, amit kezelni kell. És ennek például a sibónak a kezelése, ez ilyenkor gyógyszeresen történik, vagy az adott élelmiszerek átmeneti megvonásával, vagy ezt hogyan kell elképzelni? Is, rövid válasz. Vannak beváltnak mondható szerek, különösen a rifaximin hatóanyag, ez egy fel nem szívódó antibiotikum, az szinte mindig része, már az elsőkörös terápiáknak is. De ez pont az a terület, ahol még gyűjtjük az információkat, van sok kedvező visszajelzés, annak megfelelően alakítjuk a mi gyakorlatunkat, és erre is vannak már azért nemzetközi ajánlások, tehát ezért nem egyéves történet ez, tehát vannak fogódzók. Általában azt követjük, hogy indítunk vagy csak ezzel a rifaximin nevű fel nem szívódó antibiotikus monoterápiával, de van, akinek már több antibiotikum kell adni, és utána mindenképpen célszerű, ugye az előbb elmondottaknak megfelelően valamilyen probiotikus, és egyre inkább úgy állunk hozzá, hogy egyéb táplálék kiegészítőket is hozzáadni. De itt azért az még sok év lesz szerintem, amíg evidenciákhoz jutunk, hogy tényleg mik azok, amik beválnak, és ott is csak százalékokba fogunk tudni. Az emberek ennyi százalékán ez segített. Pontosan azért, mert nagyon komplex a dolog. Amúgy szintén laikusként úgy fest, mintha ez egy elképesztően gyorsan fejlődő tudomány lenne, hogy gondolom ezt nektek gasztroenterológusoknak is folyamatosan követni kell ahhoz, hogy... De ezzel kapcsolatban személyes élményem az, hogy abszolút igazad van, tehát így van. Nagyon sok új információ van, mert hogy a diagnosztika is fejlődik, és akkor az újabb diagnosztikus eszközök mindig próbálnak rálicitálni az előzőre is. Általában a diagnosztika sokszor jóval előrébb tart, mint amit terápiát hozzá tudunk tenni, ez is egy probléma. Személyes élményem meg, hogy amikor ilyen európai nagy gasztronómiai kongresszusokon bemegyek egy ilyen mikrobiom szekcióba, akkor következő az élményem. Gyakorlatilag senki nem érti, hogy ott mit adnak elő. Mikrobiológusok ülnek a panelben, azok is vitatkoznak egymással, és megegyeznek a végén arra, hogy az a klasszikus szakember, hogy egyre többet tudunk egyre kevesebbről. Tehát, és a gasztroenterológus már, tehát olyan terminológia, tehát olyan szakifejezések hada jön föl ott, ahogy ezek mondom, döntően nem is gasztroenterológusok beszélgetnek, amihez már nem tudunk csatlakozni. Tehát itt már megint az van, hogy nagyon elment az elmélet, a mindennapi gyakorlat, és úgy kell majd valahogy visszaközelíteni a kettőt egymáshoz. Hát nem csoda, hogy a paciensek is el vannak akadva, hogyha a téma szakemberei Igen. is vitatkoznak ez egymással. minden, csak nem egy letisztult terület, az biztos. A funkcionális tünetek közül akár a székrekedés, vagy hasi fájdalom, vagy például a gyomorégés, ezek még funkcionális betegségek közé tartoznak? Nem, ez mind olyan tünet, aminek hátterében állhat funkcionális is, betegség is, vagy szervi. Megragadva egyet, amit mondtál, hogy a gyomorégést. Van egy ilyen korkép, hogy functional heartburn, funkcionális gyomorégés. Teljesen úgy néz ki tünetileg, meg megélésre, mint amikor valakinek reflux betegsége van. Megtörténnek a gyomortükrözések, soha nincs semmilyen felmaródás, és aztán jön a meglepetés, hogy igaz csak én 1000-1000-a refluxos pácienseknek, ha eljut a 24 órás pH mérésre, vagy más hasonló már invazív ilyen nyelőcső kivizsgálásra, kiderül, hogy semmilyen reflux tevékenység nem detektálható, akkor, amikor a páciens típusos gyomorégést él meg. Ez a funkcionális gyomorégés. Ennél sokkal jobban megfogható a reflux, tehát azt tudjuk, hogy milyen lehetnek gyomorszájtájéki panasz, mellkas, garatban is lehetnek a megfelelő panaszok. Gyomortükrözések során sokszor, de távolról sem mindig megtaláljuk a nyelőcső gyomorátmenetben a felmaródásokat,
Terápiás sikeresség szempontjából szinte még jobb, ha ténylegesen vannak felmaródások. Ez az erozív típus, hamarabb is jobban reagálnak a sav szekréció gátló, tehát a savtermelés csökkentő gyógyszerekre, mint az a típus, akik ez a non-erozív refluxbetegség, akinek nincsenek felmaródásai. Érdekes módon nagyobb a gyógyszerre igény, a terápiás sikertelenség is magasabb. És ott mi váltja ki? Hát az is nyilván nagyon heterogén, de a stresszt itt is behozhatjuk. Nyilván nem jó étkezés összetételét, mennyiségét, időpontját, időzítést tekintve késői nagy beevések. Az ugyanúgy mind a két típusra a felmaródással járó, erozív, meg a nem felmaródásos, non-erozív típusra is igaz. Milyen a bőrtünetekhez hasonló ilyen másodtünetekkel lehet találkozni, ami szintén aztán hozzád vezeti az embereket? A bőrtünetek az nagyon jó felvetés volt, mert talán az úgynevezett extraintestinális tünetek, tehát a beleken, tápcsatornán, emésztőrendszeren kívüli tünetek közül talán az a leggyakoribb, legmarkánsabb. Hát itt úgymond puskázásnak a gyulladásos bélbetegséget tudom alapnak venni, mert ott vannak ugye klasszikusan ilyen úgynevezett extraintestinális manifestációk. Ugye ízület, az sokszor van úgynevezett szeronegatív, tehát antitest képződése nem járó ízületi panaszok. Nyilván reumatológusoknál csapódnak le, és akkor aztán előbb-utóbb kiderül, csak van hasmenés, vagy egyéb panasz, és akkor úgy kiderül, hogy mi van háttérben. Van, hogy személyzeti az első megjelenés, és úgy derül ki, hogy valami tápcsatornai, de ha meg a celiákiára gondolok, ami a lisztérzékenységre, ami egy szisztémás autoimmun kórkép, de ott meg aztán legváltozatosabb tünetek lehetnek, kicsit más gyerekeknél, meg felnőtteknél, de hát mondjuk ami megrázó, hogy sokszor autizmus, vagy akár schizofrénia hátterében, vagy ADHD-soknál is lehet fel nem fedezett lisztérzékenység. Úgyhogy hát tényleg nem csak a bőr van, de nagyon jó példa volt. A celiákiára a később részleteibe is bele fogunk menni. Forduljunk rá a szervi betegségekre. Itt ugye megint egy új fogalom, IBD, krónikus gyulladásos betegségek, ha jól tudom. Bélbetegségek, igen, köszönöm. Mi történik ilyenkor a bélben? Hát sok oda nem való csúnya dolog történik. Ugye a két fő típusa van, ugye az IBD vagy IBD, Inflammatory Bowel Disease, tehát ilyen tök általános név, hogyha lefordítjuk, gyulladásos bélbetegség, de ez alapvetően két konkrét betegséget, a Crohn betegséget, ugye ez egy szerzői neves betegség nincsen, van, de nem használta a szinonim elnevezés, és hát van a colitis ulcerósa, ugye a fekvés vastagbél gyulladás. Ugye szokták ezt csak colitisként hívni, de a colitis önmagában nem jelent más, mint hogy vastagbél gyulladás, aminek egy csomó egyéb formája is van, mint a colitis ulcerósa, de hogyha nem tesszük hozzá, akkor általában erre gondolunk. Most mi történik? Talán úgy szerencsésebb, ha a kettőt szembeállítjuk egymással. A colitis ulcerósánál alapvetően csak a nyálkártya felső része az, ami érintett. Az gyullad, az sérül. Crohn betegségnél az is, de az potenciálisan úgynevezett transmurális, tehát hogy az átmegy, és az egész falát érintheti a bélnek, ugye ezért sokkal inkább itt jellemző például sipolyképződés, tehát ilyen járatok képződnek bárhol, bármi között a szervezetben. A lényege meg az, mint minden más autoimmun alapú betegségnek, hogy a szervezet a saját sejtjeit, szöveteit pusztítja, azáltal, hogy ellenanyagokat termel, és beindítja az immunrendszert, a saját immunrendszert, hogy a saját adott esetben bélnyálkártyát pusztítsa el. Tehát megborul egy nagyon érzékeny szabályzás, és innentől kezdve indul ez a folyamat. Tehát nem arról van szó, mint mondjuk egy szalmonella fertőzésnél, van egy külső kívülről bevitt ágens, ami aztán kiváltja, amit kivált, hanem itt például stressz, de azért vannak természetesen örökletes hajlamok, tehát vannak exogén tényezők, ugye ilyen volt a stressz, vagy örökletes, ugye endogén, belülről jövő tényezők, és akkor ezek kiváltják a betegséget magát. Ezt hogy kell elképzelni a számok tekintetében Magyarországon? Milyen volumen érintett ezekben a betegségekben? Hát ami számokat utóbbi időben hallottam, az körülbelül olyan kb. 60 000 ember lehet Magyarországon, akinek gyulladásos bélbetegsége van. Nagyságrendileg valószínűleg stimmel. És még mindig kevesebb, kb. Fele annyi, mint a lisztérzékeny, az igazolt lisztérzékeny celiákiás. Csak ugye
azáltal, hogy ez gyulladási bélbetegség, azért többnyire egy sokkal markánsabb tünetegyüttessel járó betegség, és sokkal inkább vannak gyógyszeres vonzatai, sokkal nagyobb figyelmet kap. Tehát, és hát vannak direkt IBD centrumok, tehát döntően a közfinanszírozott szférában, ott nagy egyetemi centrumok, vagy nagy kórházakban, ahol meg az adott szakrendelésen már csak ilyen páciensek vannak, és az is részben azért van, mert szerencsére a utóbbi, lassan mondhatok 3 évtizedben elérhetővé váltak az úgynevezett biológiai terápiák, ami egy gyakorlatilag a legnagyobb fejlesztés a gasztroenterológiában, ami a gyógyszert jelenti. Tehát, hogy több oka is van annak, részben maga a betegség, részben meg a rácsatlakozó terápiás vonzatok, hogy ekkora figyelem hárul, és azt gondolhatnánk, hogy még több van. Nem mintha ha igaz, ez a 60 000 szám, ez ne lenne nagy természetesen. Talán érdemes külön szednünk a Crohn-betegséget, pont amiért mondtál, meg a colitis ulcerózát. Kezdjük a Crohnnal. Ott mik az első tünetek, amivel találkozik valaki? Hát a gyulladási betegség, pláne a Crohn is, egyébként kicsibe a cöliák is, ez nagy kaméleon, tehát hogy annyiféle tünettel jelentkezhet, és egy alattomos betegség ebből a szempontból is, hogy pont a Crohn az, aminél sokáig nem esik le, hogy ez az. Mert van, megint nincs. Megint van, megint nincs. Hogy ez kis hasi fájdalom, nem lehet megtalálni az okát. Bizonytalan hasmenések. Ha már vérzés van, ugye a vérzés az mindig úgynevezett alarmírozó tünet, arra azért már illik rámozdulni, ott már kell vizsgálatokat csinálni, meg akkor hamarabb is elmegy a páciens, vagy rögtön szakorvoshoz, vagy háziorvoshoz, de jó esélye beindul a folyamat. De a Crohn-betegség évekig, vagy akár még tovább is semmi olyan drámai tünete nincsen, amiért hamarabb lenne. Van, akinek egész másképp jelentkezik, rögtön mondjuk végbélnyílás környéki sipoly formájában. Hát azért az nagyon kellemetlen, az fáj, az nedvedzik, tehát az hamarabb el fog menni. Olyan pácienseim is vannak, néhány, akik soha sem baj nem volt, és egyszer úgynevezett akut has alakult ki, tehát egy olyan szituáció a hasban, amit ha nem műtenek meg, nem oldanak meg sebészileg, akkor az a páciens halálával fenyeget. Ez egyik pillanatra a másikra? Egyik pillanatra a másik. Nyilván a betegség, amit az előbb mondtam, az adott esetben évek, évtizedek óta dolgozik. De semmilyen tünete nem volt? Semmi. Vannak ilyen pácienseim, akiknél a diagnózis úgy születik, hogy akut hassal sebészeteket műtétre kerül, ott tárul eléjük, hogy milyen kiterjedt gyulladásos viszonyok vannak. Tehát ez ilyet is tud. És milyen korosztály érintett? Hát a klasszikus azért az a fiatal felnőttek. A baj az, hogy ez csúszik el mindkét irányba, és nem mintha az idősebbekért ne aggódnánk, de azért mindenkit jobban megvisel, hogyha gyerekek felé, és egyértelműen egyre több gyermeknél van, és ráadásul a gyermekeknél inkább az agresszívabb típus. Tehát ott hamarabb lesznek tünetek, súlyosabb tünetek. Ez nem jó hír. És ez a gyerekek esetében genetikai, vagy ott is van mondjuk akár az életmód által befolyásolt Crohn-betegség? Hát a gyerekeknél életmód. Vagy ugye, akár a szülők életmódja. Igen, vagy a szülők, amilyen életmódot a gyereknek kialakítanak. Nyilván van olyan, amikor ez jelentős tényező. Abszolút ilyen multifaktoriális, tehát sok tényezős, meg poligénes, tehát hogy nagyon sok különböző gén felel gyulladásos bélbetegség kialakulásáért. Ezt csak azért kérdezem, mert egyre több ismerős, amitől hallom, hogy a gyerekeiket is ilyen-olyan emésztőrendszeri panaszokkal orvosokhoz visznek, és hogy ez egy olyan nagyon rémisztően hangzik, hogy mintha egyre több gyerek is érintett lenne ezzel. Hát persze, hogyha gyerekkel van, majd ez mindig rémisztő, mert mindig azt viseli legrosszabbul. Hát ez itt megint akár az internet világából áradó mindenféle információ, ami eljut a gyerekhez, rosszul dolgozza föl. Tudjuk, hogy gyerekek képesek szomatizálni, tehát testi tünetek formájában a pszichés feszültséget, a szülők veszekedését, vagy óvodai, iskolai stresszt is megjeleníthetik. De hát aztán, ha tényleg gyulladásos bélbetegség van, és akkor már nem csak hasi fájdalom, meg puffadás, meg hasmenés lesz, hanem vérzik, nem úgy fejlődik, sápadt a gyerek, hát akkor már nyilván szülő is hamarabb fordul, meg akkor orvoshoz is hamarabb születik a diagnózis is.
Szerintem laikusoknak az is jó, vagy azt is jó, hogyha kibontjuk, hogy a gyógyszeres kezeléssel szemben mit jelent pontosan a biológiai terápia? Mert ezt szerintem... A biológiai terápia az abszolút gyógyszeres kezelés, tehát lehet, hogy nem így hangzik, mert ez is olyan, mint maga a betegségnek elnevezés, nagyon általános. De az eredendően, mert már ebből is többféle van, de az első biológiai terápia, ami átjött maradjunk a gasztroenterológiában, a gasztroenterológiai gyakorlatban, mert egyébként reumatológusok, meg bőrgyógyászok használják, sőt, most már onkológusok, neurológusok is biológiai terápiát. Az infliximab nevű hatóanyag volt, az egy tumornekrózis faktor ellen ható antitest volt, ezt lefordít, ez egy olyan fehérje, ami egyebek mellett, bár daganat van a nevében, de egyebek mellett gyulladás kialakításáért felelős. És az egészen újszerű az volt, hogy az eddigi gyulladás csökkentők helyett, mint például a szteroidok, amik ilyen kalasnyikov-szerűen mindenre hatnak, hogyha azt használják, sok jó hatást és nagyon sok mellékhatást eredményez, ezek nagyon célzott hatások. Tehát, hogy ez kifejezetten egyetlen a gyulladásos kaszkádban, rendszerben központi szerepet betöltő fehérje ellen hatnak. Joggal várhattuk volna azt, hogy ennek megfelelően semmilyen mellékhatás nem lett, mert csak erre hat. Persze nem így működik, mert annál sokkal összetettebb a rendszer. De ezzel együtt, amit mondtam is már, hogy forradalmi újdonság volt, mert egészen nehezen, vagy egyáltalán nem uralható aktivitású gyulladásos bélbetegeken, főleg Crohn-betegeket lehetett ezzel egyensúlyba hozni. Tehát az beszélgetésen elején hangzott el, hogy elmulasztható, meg nyilván nem mulasztható el, de hát tünetmentesíthető, vagy egy sokkal elfogadhatóbb életminőséget lehet vele elérni. A széklettranszplantáció, az hova kell azt elhelyezni a kezelések sorában? Hát most már lassan nem marad sláger téma, amit Szerintem még találok. Igen. Szóval a széklettranszplantáció, ugye ez nyilván a mikrobiom körül forog itt is. Amiben végre, amilyen indikációban Magyarországon is engedélyezték, az a úgynevezett Clostridium difficile, sőt most már Clostridium diffidioidesnek hívják, mint egy CDI egyszerűség. Tehát van egy olyan baktérium, ami úgynevezett nozokomiális fertőzés, az azt jelenti, hogy leginkább, nem csak, de leginkább kórházakban lehet összeszedni. Tehát, hogyha pláne egy sok gyógyszerrel, meg sok alapbetegséggel bíró idős páciens, ha bekerül a kórházba, borzasztó nagy kockázata van, hogy ez egy potenciális életveszélyes betegség. És vannak rá gyógyszerek, különböző antibiotikumok, kicsit olyan nagy felé, olyan mondjuk 3, de az igazán, akik mindenre, mondjuk a refrakterek, hogy nem reagáltak, azoknál a széklettranszplantáció az, ami tud segíteni. És nagyon szuper eredményeket lehet vele elérni. Más megfontolásban, más betegség, más indikációval is alkalmazzák ezt. De pont a gyulladásos bélbetegségnél. És alkalmazzák a gyulladásos bélbetegségnél is, de ez is olyan, hogy pontosan, hogy ott egy másik embernek a bélfloráját visszük be. És ugye itt is el szokott hangzani, hogy ilyen fingerprint-szerű, tehát hogy kinek milyen a bélflorája, az abszolút egyedi. Tehát az egész maga az teljesen egyedi. És ugye jöttek ezek a megfigyelések, hogy egy sovány embernek a bélflóráját háttették kövér emberbe, az le tudott fogyni, de ez fordítva is igaz volt. Tehát, hogy egy lesoványult emberbe, egy elhízott ember bélflóráját transzplantálták, és az is el tudott hízni. És hol van még ez attól, amiket még ki tudunk váltani? Mindig hogy egy transzplantált széklettel, hogy milyen betegségeket, a legrosszabbakat is, hogy be tudunk indítani, akár ilyen utolsó cseppként. Tehát akkor azt veszem ki a szavaidból, hogy azért ez egy lutri, hogyha mi egy ilyen folyamatban részt veszünk, akkor ma nem egyértelmű, hogy mi mindent veszünk át egy ilyen eljárás során. Tehát egy másik ember mikrobiomjából. Pontosan azért, mert ez nem egy kis ártalmatlan dolog, még ha nem is tűnik invazív beavatkozásnak, de nagy felelőssége azért ez a megfelelő indikációban nagyon pontosan le van szabályozva, és Magyarországon is nagyon profi laborok vannak, ahol ezt végzik. Én is hallottam előadást például Debreceni Centrumról, a Magyar Gasztroenterológiai Nagygyűlésnek, elképesztő technika van ott felvonultatva, hogy ez biztonságos legyen, és nagyon sok lépcsős szűrés van, amíg a páciens oda eljut, hogy ezt tényleg kapja. Tehát azért ez nem, ez a része
úgymond nem lutri, de mindig lesz vele bizonytalanság. Tehát amivel sokat tudunk segíteni, ez a páciensek megszűrés, hogy tényleg azt kapja, akinek kell. És hát persze itt is megjelentek már a piacon olyan cégek, akik kapszulában árulnak ilyen készítményeket. Na itt aztán minél inkább a piac beleszól, annál nagyobb a lutri. Igen, azért éreztem fontosnak ezt kinyitni, mert pár évvel ezelőtt egy ismerősöm került egy ilyen eljárásnak a közelébe, és ott nem voltak ilyen felmérések, hanem ott az volt az orvosnak a mondása, hogy ez egy szuper megoldás, és akkor csináljuk. És ő megállt ezen a ponton, de azóta egyre többektől hallom ezt a fogalmat, és nekem egy ilyen, tehát bennem például félelmet kelt maga a fogalom, pontosan amiatt, mert beláthatatlannak tűnik, de lehet, hogy csak nálam van kevés információ. Tehát még egyszer hangsúlyoznám, hogy azt, ha megfelelő körülmények között megfelelő embernek megfelelő indikációval alkalmazzák, akkor sok addig nem uralható, mondjuk például ilyen Clostridium fertőzés válik, sőt ebben az esetben meggyógyulnak. Tehát, hogy ne az legyen a végkicsengés, ez nagyon kockázatos, nagyon veszélyes, mert csak hogy ha az megfelelő kontroll alatt történik az előbb említett szempontok szerint, akkor ez egy nagyon jó dolog, de ne próbáljon meg az ember így se Istent játszani, hogy most olyan megoldásokat találok ki, ami eddig soha nem volt, és akkor most már mindent meg fog tudni gyógyítani negatív következmények nélkül. Tehát mellélőni ezzel is lehet. A Crohnra visszakanyarodva, mikor van szükség műtétre? Hát a Crohn betegségnél nagyon le akarom egyszerűsíteni, amit már rögtön veszélyes is, még akár Murphy törvényekre, ha gondolunk, akkor azt szokták mondani a sebészek, hogy a nem gyulladásos állapotokban, hanem az egyéb szövődményekre. Tehát a előbb említett sípolyokra, ha a biológiai terápia nem volt eredményes, és pont ezeknél a sipoly képződésnél a biológiai terápia egy óriási előrelépés, mert nagyon jó minden korábbi gyógyszerhez képest nagyobb arányba zárta be ezeket a sipolyokat, és hát nyilván ezeknek műtéti megoldásai vannak, de a műtét is ez egy nagyon hálátlan terület, mert itt is több esélyes, hogy sül el akár a műtét beavatkozás. Ahol a műtét feltétlenül kell, amikor heges szűkületek alakulnak ki valahol a tápcsatornában, döntően vékonybél, ott is kitüntetett terület a vékonybél-vastagbél találkozás, terminális ilemnek hívjuk ezt a vékonybél legeslegutolsó szakaszát, az egy nagyon típusos hely arra, hogy ez a Crohn betegség, ahol föl tud lépni. És a gyulladás, de minden gyulladás fibrózissal, tehát hegyképződéssel jár, máshol is. És hogyha eleve egy szűk keresztmetszetű területen alakul ez ki, akkor ott olyan szűkület alakul ki, amit ha nem műtenek meg, akkor egyszer csak akutan bélhezzáródás ileus lép fel. Tehát, hogy ott egy ideig, ha technikailag kivitelezhető, endoszkóposan is lehet kezelni átmenetileg, tágítással, de a definitív megoldás annak az adott szakasznak az eltávolítása. És úgy hívják, hogy neoterminális ileum képzés, tehát ugye a új, korábban feljebb lévő vékonybél szakasz csatlakoztat be a sebész a vastagbélbe. Följebb, ha vannak a vékonybélbe szűkületek, ott már régóta vannak olyan megoldások, ami nem jár bélvesztéssel, hanem egyéb technikai módon megoldják. Meg Crohn betegségnél pláne, hogyha azt sokáig nem kapták el, nem megfelelő kezelést kapott, a betegség ment előre, és ott el lehet jutni egy szerencsére ritka állapot, az úgynevezett rövidbél-szindrómához, tehát 2-3 műtéten átesik, és mondjuk a szükséges nagyságrendes stimmelnek 4 méter vékonybél helyett marad 80-90 centi. Na akkor már mindenféle panasz alakul, és ez egy nagyon nehezen uralható, karbantartható állapot. Azt említetted, hogy van olyan típusa ennek, ami így hirtelen eszkalálódik, de alapvetően ezt hatékonyabban meg lehet előzni, minél korábban megy el valaki a tüneteivel orvoshoz? Hát ez mint mindenre erre is igaz, csak ugye azért egy ilyen, ha ilyet szabad mondani, egy gusztustalan undorító betegség, a Crohn betegség, mert nagyon aljas, nagyon sunyi sok esetben, és mondom, ilyen torpid, tompa formába kezdik, nem rögtön alarmírozó tünetekkel, és hát ezzel sajnos nyer éveket, miközben ugye a Crohn betegség az is egy nagy különbség a colitis ulcerózához képest, hogy ez bármely tápcsatorna szakaszon kialakulhat. Főleg a vastagbél meg a vékonybél, de adott esetben följebb is kialakulhat. De így ugrálva, tehát úgy hívják, hogy skip lesions, tehát hogy
bizonyos Egyszer itt, szakaszokat. egyszer ott. Hát nem is egyszerre, akár több helyen is, de kimarad 60-70 centiméter, abszolút nem érintett. Az aztán jön megint egy szakasz. Tehát nem is könnyű feltétlenül megtalálni. Igen, az én fejemben eddig az élt, hogy a krón az tehát a teljes bélrendszerünkön bárhol. Ez igaz is, de nem úgy, hogy a szájüregtől a végbenyúlásig egy kontinuumként, tehát azért az szerencsére nem fordul elő, de potenciálisan bárhol tud különböző százalékos arányban megjelenni. És a colitis ulceróza ezzel szemben más szakaszokban érinti a belünket? Az döntően a vastagbél, ugye onnan kapta nevét, méghozzá talán didaktikusan szoktuk így tálalni, hogy alulról felfelé jön, ez többnyire igaz, hogy az alsó szakasz érintett, ott is van azért, amikor egy ilyen ugráló rész van, de az sokkal ritkább, mint a krónál, vagy van úgy, hogy alul érintett 20-40 cent, és aztán a vastagbél legtetején érintett, vagy néha itt is lehet ez a vékonybél utolsó része is érintett, az úgynevezett backwash ileitis, de alapvetően a vastagbél betegsége, és alapvetően vagy az alsó, harmad alsó fél, hát akinek az egész vastagbél érintett, azt úgy hívják, hogy pánkolitis, az egy kiterjedtebb gyulladás. De itt is van a különböző elnevezések is, nem? Mert akinek mondjuk csak a bélnek a legvégső szakasza érintett, annak is van egy külön... Az a proktitis, ha végbe lett a rektumot, aztán a följebb, pont azért, mert nem kitüntetetten vagy kizárólag csak a szigmát érinti, hanem át a rektumot és a szigma be lehet, az a proktoszigoiditis. Hát utána már a következő, az megy gyakorlatilag a pánkolitis. És itt mik a tünetek? Tehát a Crohnhoz képest itt milyen más tünetek jelennek meg? Hát is sokkal gyakoribb a vérzés, vagy véres nyálkürítése, hasmenés, úgynevezett tenezmusok, kifejezett görcs, székeléskor, és akkor hát előbb-utóbb egyébként lesznek különböző laboreltérések, vérszegénység, és ez fogyás. Mivel vérzés és hasmenés általában gyakoribb és markánsabb, mint a Crohn-betegségnél, azt lehet mondani, hogy a colitis ulcerozások zömét hamarabb diagnosztizálják. Amúgy azon gondolkodtam, hogy van olyan, hogy valakinek van egy szervi betegsége, akár Crohn vagy akár colitis, és mellette van egy funkcionális betegsége, és egy IBS, és akkor ilyen all-in mindennel, minden hangszeren játszik? Igen, ez viszonylag egyébként nagyon jó felvetés, ez viszonylag újabb téma, hogy ugye a könnyebb tálalhatóság, taníthatóság, emészthetőség szempontjából mindig csoportokat képezünk. De attól még az ember is meg a létező betegség is valahol közös tőről fakadnak, és ezért igenis előfordul, hogy mondjuk egy ismerten Crohn-betegnél bizonyos tünetek az ő aktuális aktivitásával, pláne annak ilyen, nem magyarázhatók. És a gyulladásos bélbetegség is feltételez, van egy jellegzetes pszichés karakter, most nem arról van szó, hogy mindenki ugyanabban a kategóriába tartozik, de mondjuk a szorongásra való hajlam például, ha egyet kell kiemelni, az egyértelműen jelen van, vagy az átlagoshoz képest fokozott szorongás készség a gyulladásos bélbetegségnél az kimutatható. Tehát van egyfajta IBD-s karakter. Azért mosolygok, mert nem mert humoros, hanem mert volt egy adásom, egy korábbi adásom a perimenopauza, menopauzáról, és ott beszélgettünk ugye általánosságban a nőkről, és ott hamar kiderült, hogy egyikünk sem tudott felsorolni olyan nőt, aki nem szorong. És itt adja magát a kérdés, hogy például a nemek arányában a két betegség eltér, vagy lehet, hogy a férfiak is ugyanúgy szoronganak, csak hogy ez ma már nem tűnik túl ritkának, hogy szorongás. Igen, ezzel nem is tudnék vitatkozni. Inkább az, hogy a szorongás levezetés az mennyire valósul meg, vagy milyen formában, mekkora az elfolytás aránya. Tehát aki ezt az magában tartja, nagyon elfolytja, én igazából arra gondoltam. Tehát nem is, hogy van eszem, ki nem szorong, mindentől szorongunk, csak hogy ez kinél, hogy jön ki. Valaki rákiabál a másikra, csapkodja az asztal, csapkodja az ajtót, és van a magába forduló, önemésztő típus. Na, ez egyfajta ilyen, ha ilyet lehet mondani, lehet, hogy pszichiáter kolléga vitatkozna velem, és nyilván neki lenne igaza, de a megfigyelésünk, nem is csak az enyém által gasztronómikus kollégánk, hogy van egyfajta ilyen IBD-s karakter. Amúgy pont a colitisről olvastam, lehet, hogy talán pont Máté Gábor írt annó erről, hogy a holokauszt leszármazottak között jóval nagyobb arányban fordul elő ez a típusú betegség. Ez nem tudom, hogy ezzel te... Hát itt viszont minden egyéb vonzatot kizárva, az egy ismert dolog, hogy a bizonyos etnikumoknál gyakoribb,
és különösen azt hiszem az askenázi zsidóknál ez gyakoribb, ez a betegség. Tehát önmagában van egy genetika, amire hát egy borzasztó erős külső, hát ha ezt egyáltalán szorongásnak lehet nevezni, egy ilyen átörökített félelem és iszony, az hozzájárul. Tehát ez a kettő így, hogy megvan, abszolút nem csoda, hogy náluk gyakoribb. És hogy néz ki a kolitisnak a kezelése? Tulajdonképpen ahhoz képest, hogy karakterre tud elég eltérő lenni a két betegség, bár még nem beszéltünk az átfedésekről, meg hogy milyen sok nem típusos, meg kevert van, tehát hogy így sem mindig egyszerű a helyzet, és nem mindig olyan élesen elválasztható kettő, de az esetek zömmel 90%-ában elég egyértelmű egy adott időpillanatban, hogy ez inkább Crohn vagy colitis. Azt majd 10-20 év múlva úgymond arculatváltás van. Van olyan, hogy valaki colitis is, és Crohn nem, tehát ez a gyulladási betegség egy betegség, és hogy annak melyik arculata dominál. Csak mi ugye ezt hajlamosak vagyunk ilyen didaktikusan ilyen dobozonként külön kezelni, de azért ez attól még inkább ilyen kis túlzás, mint egy amőben, hogy most inkább erre mutatja a lábait, colitis irányába, inkább a Crohn irányába. De mondom, ahhoz képest, hogy a klinikum milyen változatos tud lenni, tulajdonképpen a terápiás arzenál az majdnem teljesen közös. Tehát az azt jelenti, hogy majdnem tök ugyanazokat a gyógyszereket tudjuk alkalmazni. A gyulladásos bélbetegség minden vonatkozásban ott Európa még mindig élvonalban van. Létezik egy szervezet, a European Crohn Colitis Organization, ECCO rövidítése, a nagyon sikeres magyar résztvevőkkel, hozzájárulással ebben a kérdésben, és ez a szervezet legalább 20 éve ad ki nemzetközi ajánlásokat. És azt az egész világ inkorporálja, ezek nagyon jól sikerült ajánlások, és ha az első jó volt, akkor utána újra fésülni, és 3-4 évente leporolni az előző adott témai ajánlást, azt már könnyebb dolog. És az, hogy milyen terápiát alkalmazzunk, azt azért ideális esetben legalábbis nagy vonalakban gasztroenterikusnak meg kell lenni, hogy mik az ECCO ajánlások. Egyébként ezek bárki számára hozzáférhetők, fenn vannak az interneten. És vannak bizonyos különbségtételek, tehát például a mesalazin hatóanyag, az colitis ulcerosában máig kötelező, mint fenntartó terápia, hogyha esetleg majd itt a gyógyszer-nem gyógyszer kérdése felmerül a tünetmenteseknél. A Crohn-betegségnél már inkább az állásfoglalás, hogy az orvos egyéni beellátására van bízva, de sokkal kevésbé tűnik bizonyítottnak annak a jó hatása. Tehát ilyen különbségek vannak, de egyébként mondjuk pláne az erősebb gyulladásgátlók vonatkozásával ugyanaz az arzenál van, amelyik a Crohn-betegségnél jön be hamarabb, van, amelyik a colitis ulcerosánál nem is feltétlenül ugyanolyan arányban válik be, de maga a nagy csoportja a kezeléseknek az eléggé közös. Általában mennyi idő egy ilyen típusú betegséggel küzdő páciensnél az, hogy megtaláljátok, vagy megtaláljuk a megfelelő kombinációt a gyógyszereknek? Tehát az órát onnan indítjuk, hogy most mindegy, hogy mennyi idő után, de hogy megszületett a diagnózis, és akkor megvan a diagnózis, és akkor, hogy tehát aki ismeri az ajánlásokat és bír személyes tapasztalattal, pláne a colitis ulcerosa esetében, ott azért komoly mankók vannak ahhoz, hogy minél hamarabb megtaláljuk a megfelelő kezelést. Ez nem jelent 100%-os ígéretet, de tehát nagy egyéni improvizációra, vagy eredeti ötletekre nincs szükség. Tehát megvan, hogy adott milyen kiterjedésnél, mik azok a szerek, aztán lehet, hogy finomítani kell a rendszeren, úgymond, hogy nem válik be elsőre az, amit gondoltunk, de arra jól lefektetett irányelvek vannak. Tehát, hogy ahhoz, ha már megvan a diagnózis, azért általában nem kellene hónapok, évek, hogy a megfelelő kezelés meglegyen. Az én környezetemben pont azt tapasztalom, hogy évek telnek el úgy, hogy egyik gyógyszer, egyik megoldás sem hoz talán egy-egy átmeneti eredmény, de sosem tartósat. Hát itt nagyon vigyáznék minden általánosítással. Én ezt csak a saját környezetemben látottam. Ilyen példák lehetnek. Hát most azt azért tudni kell, hogy a gyulladásos bélbetegség az a gasztroenterológián belül, a gasztroenterológusok között sem
érzi mindenki úgy, hogy feltétlenül ezzel szeretne foglalkozni. Nem véletlen, hogy ebből is centrumok alakultak ki. És ahogy egyébként a sebészetben is mindig volt egy ilyen tendencia, hogy bizonyos típusú műtéteket csak nagyobb centrumokba végezzenek el, egy vastagbél rezekciós műtétet ne csináljon olyan kórházzal, egy évi 5 eset van, hanem olyan csináljon, ahol heti 5 eset van. Ezért pláne a súlyosabb, tehát biológiai terápiát igénylő gyulladási betegségeknél nem véletlen alakultak ki centrumok, ahol ezt kezelik. Egyébként tulajdonképpen minden gasztroenterológusnak a biológiai terápiákat leszámítva minden más rendelkezésére áll, és azért az fontos hangsúlyozni, hogy a friss diagnózisok azért nagyobb részénél nem kell mindjárt biológiai terápiába gondolkodni. Tehát elven mindenki, ami igazán szükséges, azt föl tudná érni, vagy tudná alkalmazni, de az tény, hogy mi oldalunkról sem mindenkinek egyforma affinitása vagy motivációja van a gyulladási bővetek kezelésére, mert sok sikert el lehet érni, terápiás siker, de mindig járhat kudarcokkal, vagy átmeneti kudarccal a kezelés, amit nyilván a kezelőorvos sem feltétlenül jól él meg, nyilván a páciensnek még rosszabb. Megütötte a fülemet, hogy azt mondtad, hogy a tünetmentes időszakokban is potenciálisan szükség van gyógyszerre. Igen. Ez így van? Igen. A legfőbb érv az a vastagbélrák kialakulásának megelőzése. Tehát bizonyítottan a messzalazin hatóanyag az a karcinoma prevencióban hatékony. Tehát ez azt jelenti, hogy mondjuk egy Crohn vagy egy kolitisszal küzdő Hát ember... mondjuk a kolitis ulcerózában, bár én is azok közé tartozom, akik Crohn betegségben is inkább adom, mint nem adom. Folyamatosan. Igen, fenntartó terápiának, de előbb hangsúlyoztam, hogy az európai irányelv az a Crohn betegségben sokkal kevésbé látja nélkülözhetetlennek a messzalazint, vagy egyenesen úgy foglalást, hogy már pedig nem kell, csak az embernek ettől a személyes tapasztalata térhet el. De a kolitis ulcerózában fenntartó kezelés, a messzalazin, esetleg szulfaszalazin, az egy régebbi gyógyszer, most gyógyszerneveket szándékosan kerülök, de lehet, hogy nem kéne, nem tudom, maradhatunk a hatóanyagoknál. Az egyértelműen kell. Egyrészt azért, amit mondtam, a másik az, hogy nyilván fegyelmezettséggel, megfelelő étkezéssel, jól uralt stresszkezeléssel nagyon jó eredményeket lehet elérni, de az is ma már evidencia, hogy akik fenntartó terápia nélkül vannak, azoknál a relapszus, tehát a betegség kiürülésnek esélye nagyobb. Tehát akkor ez egy lifelong gyógyszerezést jelent gyakorlatilag. Fenntartó kezelés vonatkozása, igen. Ugye a biológiai terápiánál mondtál egy olyan szót, ami magában foglalta a tumort, és akkor itt ki is tértél rá, hogy ez a gyulladásos betegségeknél is ezt használjátok, de tulajdonképpen a gyulladásból lesz a tumor, és ezt is erősíted meg azzal, hogyha az ilyen életfogytiglan gyógyszerezést, azt pont a tumor elkerülése miatt használod a betegeidnél. Igen, ugye ezt a szó, amit használtam, ez a tumornekrozis faktor, és az ellenes antitest, az, ami volt az első alkalmazott biológiai terápia volt a Crohn betegségben, aztán majd a kolitis ulcerózában is. És egyébként igen, tehát, hogy bizonyos krónikus gyulladásos betegségek, azok úgynevezett prekancerózisnak minősülnek, tehát daganat megelőző állapotnak tekinthetők. Például még mindig a szakmámnál maradva, de innen kitekintve, a krónikus pankreatitis, krónikus hasnyálmirigy gyulladás, az is hasnyálmirigy rák megelőző állapotnak tekinteni. És ez részben azért van, ennél nyilván sokkal bonyolultabb a helyzet, de mind a két betegség, a gyulladás is, meg a daganat is, az fokozott sejt-turnoverrel, tehát fokozott sejtépüléssel, sejtlebomlással, stb. Tehát sokkal gyakoribb az osztódás az adott szövetben. Márpedig, ahol gyakoribb az osztódás, ott nagyobb a lehetősége genetikai hibák kialakulásának. Tehát ez az egyik közös kapocs, nyilván nem az egyetlen, az egyik közös kapocs, ahhoz, hogy ahol állandóan gyulladás van, amellett, amit már hogy egyéb szövődményű például hegesedés alakul ki, ami meg ott meg már darab élő sejt sincs a hegesedett szövetben, tehát amikor a daganatra az a része már nem veszélyes, viszont az egyébként más megfontolásból újra és újra gyulladás van, az bizonyos betegség, bizonyos szervek esetében az valóban nagyobb daganatkockázatot jelent.
Ugye mind a kettő autoimmunbetegség kategóriába tartozik. Mi a közös a Crohn és a colitis immunológiai hátterében? Na hát itt már olyan vizekre evezünk, ahol mivel ilyen már basic research alapja van, amiben mint gyakorló gasztronenterikus nem vagyok otthon. Minden ilyen ezzel foglalkozó immunológiai előadás azzal szokott kezdődni, hogy az immunrendszerben ugye alapvető sejttípus a T-limfociták, és akkor azon belül is van TLPR limfociták, az egyik a TH1, és másik TH2-es. Tehát, hogy a egyik domináns sejttípus az adott gyulladásnak az eltér a kettőben. De ettől még tengernyi más eltérés is lehet, de alapvetően azért ezek nagyon közös tőről fakadnak, hiszen azért is tudnak más-más támadás ponttal, más targettel, különböző biológiai terápiák mind a kettőben eredményesnek lenni. Tehát vannak keringőfehérjék ellenes antitestek, amit terápiaként alkalmazunk, vannak receptorok ellen alkalmazottak, és aztán vannak az úgynevezett kis molekulák, amik egész másképp belül a sejten hatnak különböző mechanizmusokkal, különböző módon leállítják a gyulladásos választ, vagy akár vannak, amik azt állítják le, hogy a gyulladt területre oda gyülekezzenek a limfociták, ez a bizonyos fehérvérsejt típus, ami aztán szétszórja a gyulladásos választ. Tehát, hogy egy csomó különböző mechanizmus van, de változó sikerességi arányban, de mind a két betegségben alkalmazható. Milyen együtt élni ezekkel a betegségekkel? Hát adott esetben az életminőséget darabokra szedheti, tehát hiszen, hogyha nagyon aktívak a tünetek, akkor lehet, hogy valaki ki se tud mozdulni. Ez is egy nagyon rossz dolog. A másik a kiszámíthatatlanság, hogy ma éppen milyen tüneteket fog okozni, vagy ha hetekig, hónapokig jól vagyok, akkor mikor fog, meg milyen kiváltó tényezőre beugrani a betegség. És, tehát ez a kiszámíthatatlanság nagyon távoli hasonlat, de mint az epilepsziánál, hogy mikor fog jönni, csak hát nyilván ez sokkal durvább és akutabb megjelenési forma. Ez is nagyon rossz. Az is nagyon rossz, hogy hiánytünetekhez vezet. Tehát akár a vérzés révén, akár a felszívódási zavar, ez főleg a Crohn-betegségre igaz az utóbbi. Tehát csomó olyan eleme van, ami mind-mind rontja az embernek az életminőségét. Sőt, ugye, mivel hogy ez abszolút szervi betegség, amit mondtam, tehát ez az életkilátásokat is ronthatja. De ilyenkor mindig hozzáteszem, hogy ma már pont azokkal a szerekkel, amikkel rendelkezünk, és pláne, hogyha akár csak egy odafigyelő családtag vagy szakember a lelkével is foglalkozik a páciensnek, akkor azért az IBD-s páciensek zömének hatékonyan tudunk segíteni. Tehát ne az legyen a kicsengés, megszületett diagnózisok innentől kezdve csak rossz lesz, mert ez nem igaz. Nagyon, nagyon kellemetlen rossz betegség sokféle velejáróval, de az esetek túlnyomó részében ez kezelhető, uralható, és egy abszolút teljes értékű életet lehet vele élni. Azt ugye említetted, hogy nagyon sok esetben ez genetikai hátterű, de van olyan is, ahol adott esetben valakinél mondjuk a saját egyensúlyából való kibillenés okoz fellángolást, és tudja ezt a betegséget úgy kezelni, mint egy jelzés a szervezettől, hogy kibillent a saját egyensúlyából? Igen, ilyen tyúktojás alapon. Mikor melyik volt alapon? Persze. Én igazából csak arra vagyok kíváncsi, hogy van-e jó megközelítés, vagy jó szemlélet, amit láttál már betegeknél, ami segíthet másoknak is ezt nem feltétlenül egy ilyen tragédiaként megélni, hogyha ezekkel a betegségekkel. Olyan páciensem sok van, aki ha rendezni tudta a magánéletét, vagy a munkai stressz, vagy konfliktust, akkor a betegséges nyugalmi állapotba került. Attól még fenntartó terápiára többnyire szükség van, de hát egész más, hogy egy sokkal kisebb dózis szedni valamilyen gyógyszerből, de úgy, hogy közben meg vagyok és jól vagyok. És ott is maga a páciens, hát abszolút kell ahhoz, hogy a gyógyulást, a javulást el lehessen érni. Említetted ezeket a központokat, ott foglalkoznak külön ilyen mentális oldalról is a betegekkel?
Mert ahogyan mondjuk egy csomó intézményben, például a rák témakörben már ott Abszolút. vannak Igen. a mentális segítők, egy kicsit, amiket elmondtál, abból úgy tűnik, hogy azért itt is a szükség az így meg lenne. Inkább azt gondolom, hogy a kitüntetett, ezzel foglalkozó gasztronómikus kollégáknak vannak kiépített ilyen társzakmával való kapcsolatai, de így deklaráltan, hogy pont amit mondtál nagyon például, mint az onkológiai centrumokban, hogy már pedig ott van és kell is, hogy legyen pszichológus, pszichiáter segítség, és tényleg van is valójában, nem csak hirdetjük, hát ezt így még itt nem merném mondani. És ezzel nem a szükségességét kérdőjelezem meg. Nem csak úgy említetted, hogy például pont ezek a betegségek, ami gastroenterológián belül is csak a elvetemültebbek, vagy azok, akiknek így fogalmaztál, akinek érzéke van ezekre, meg jobban belemegy, hajlandósága, azok foglalkoznak ezzel, és például ugye az onkológiában ott is egy adott esetre ott van egy onkotím, és valahogy ezeknél a betegségeknél is annyira sokrétű táplálkozás, genetika, immunrendszer, psziché, tehát hogy nagyon furcsa, hogy csak egy szakemberre kerül ennek a betegségnek a súlya, gastroenterológiában, miközben amit elmondasz, ez iszonyatosan komplex állapot. Tehát azért a nagyobb centrumokban, ha már az étrendet mondtad, az, hogy dietetikus, meg ilyen dietetikus generációk végeztek az egyetemen, akik ebbe abszolút partnerek. Tehát ott mondjuk én egyértelműen pozitív elmozdulást látok. Lehet, hogy a másikra csak kevésbé látok rá, és akkor bár úgy legyen. De ha arra gondolok, hogy hány IBD-s pácienssel találkozom, és azok közül spontán hány említette meg, hogy már utalták, vagy járt pszichológus, pszichiáternél, hát ott még van mit fejlődni. Ezeknek a betegségeknek van csendes fázisa, ahol már lehetnek olyan tünetek, amikre azért érdemes odafigyelni, vagy pontosan amiatt, hogy ennyire sokrétű lehet a tünet, vagy jöhet tünet nélkül is, nem lehet ilyet megfogalmazni. De ez minden ilyen betegségnél van egy ilyen silent version, tehát ez igaz a refluxra, a celiákiára, IBD-re is. Ugye eleve az IBD-nél a célkitűzés az módosult, tehát sokáig csak legyen tünetmentes, és utána jött be ez a mucosal healing, tehát hogy a nyálkahártya gyógyulása legyen a cél, és aztán ez még voltak, nem is, hogy csak a szabad szeme nyálkahártya, mert szövettani szintű gyulladás is legyen, meg aztán meg lehet már mikrobiológiai szintre levinni, de önmagában azt elérnénk, hogy ha bármikor belenézzünk endoszkóppal a páciensbe, akkor nem elég, hogy tünetmentes, hanem nem is azt látjuk, na, itt azért előbb-utóbb lesz valami, mert készüldik, mert már nem intakt, nem érintetlen a nyálkahártya. És sokszor, amikor ilyen silent IBD van, akkor a nyálkahártya azért az akutan vagy aktívan is gyullad, tehát nem csak korábbi lezajló gyulladások nyomait látjuk, de még nincs tünet. Ezért is én mindig egy endoszkópusan egy szorosabb rutinszerű követést javaslok, pont azért, mert esetleg nyerünk ezzel fél éveket is, akárhogy időben veszük észre, hogy itt valami megint készül. Hogyan néz ki a betegút egy ilyen betegség esetében, hogy valaki elmegy egy gastroenterológushoz, ott mi történik vele? Hát először is nem feltétlenül gastroenterológusnál indít, hanem ugye a háziorvos kollégánál. Azért, ha hasi tünetek vannak, pláne a vérzés, és van fagyott, stb. Előbb-utóbb azért eljut gastroenterológushoz. Lehet, hogy egy háziorvos proktológusnál indít adott esetben? Nem. Tehát nyilván nagyon sok különböző panasszal, iránnyal idézőjelbe esnek be a páciensek a háziorvoshoz, tehát nekik az egy viszonylag leegyszerűsített algoritmussal kell dolgozniuk, tehát hasi tünetek, először gastroenterológus. Azért ez többnyire. Hát aztán most nyilván mi mindig hajlamosak vagyunk ilyenkor az ideális viszonyokról beszélni, de azért a valóság egy másik kérdés, tehát tudjuk, hogy időbeliségben ez nagyon nem mindegy, hogy a háziorvos körzetéhez területileg illetékesen tartozó szakrendelőbe manapság mennyi időbe tart bejutni gastroenterológushoz, ki lehet-e, hajlandó-e a páciens, vagy kényszerű-e, hogy azt kivárja, vagy pedig elmegy magánellátásba. Igen, nekem egyszer volt egy személyes élményem egy állami gastroenterológiai osztályon, aztán, hogy 350-en álltunk sorba így a rendelési időbe, tehát azért ott is az jött át, hogy van egy kis tumultus. Igen, és nem feltétlenül jó irányba történik változás, tehát úgy
zárnak be gasztroenterológiai osztályok, zárnak be gasztroenterológiai szakrendelések, tehát nem könnyű bejutni egy TB finanszírozott rendelésre, és akkor hát nagyon nem mindegy, hogy ott kiül, illetve hogy ahhoz az ott dolgozó gasztroenterológus kollégához milyen betegség gyanúval kerül az ember. Tehát sajnos a rendszerben benne van a különböző ilyen kanyargós betegutak lehetősége. És például ugye maga mondjuk egy ilyen tükrözéses vizsgálat, az attól mindannyian szerintem rettegünk, de mondjuk egy állami ellátásban úgy még rosszabbul hangzik. Nem tudom, hogy neked mi a tapasztalatod állami intézményekben, hogy ott például megkapják a betegek ugyanazokat a lehetőségeket, nem tudom, altatásra, bódításra, fájdalomcsillapításra, mint egy magánintézményben? Hát mind a kettőre van rálátásom, mert 20 évet egy egyetemi klinikán dolgoztam, aztán 5 évig egy városi kórházban, egy közkórházban. Ezzel párhuzamosan már javába a magánellátásban, most meg döntően a magánellátásban dolgozom, tehát azt gondolom, hogy van erre rálátásom. Ha a legoptimálisabb megoldás akár a gyomor, akár a vastagbél tükrözés kellemetlenségének, fájdalmának elkerülés, az nyilván az altatás. Az magánban sokkal inkább elérhető. Nem mondom, hogy elképzelhetetlen államiba, de ugye ez már részben kapacitás problémák is, hiszen az aneszteziológus szakasszisztens is kell, hogy az végezhető legyen. Talán államiban jobban korlátozódik azokra az esetekre az altatásos endoszkópia végzése, ami nem megy másképp. Például gyerekek, tehát az fel nem merül, hogy senki nem adná a gyerekét valaki tükrözésre éber állapotban, tehát biztos van kivétel, alapvetően sokkal inkább menetrendszeren. Felnőtt beteganyagon talán, hogyha olyan súlyos társbetegség vagy egyéb orvosi megfontolások vannak, amiért nem lehet másképp csak altatásba, de nagy számban rutinszerűen a közfinanszírozott ellátásban tapasztalatom szerint nincs altatás. Most ugye egy lépcsővel lejjebb, ez a bódítás, így van, azért az elérhető. Tehát amíg én is döntően állami ellátásban voltam, azért a midazolam hatóanyag alkalmazása az eléggé széles körül lett. Mert szerintem azért sokakat valószínűleg ez is megállít, hogy magánban ez egy 100 000-es nagyságrendű vizsgálat alsó hangon, vagy hogy mi attól függ nyilván, de mondjuk államiba bemész, és gyakorlatilag 3 óra múlva sorra kerülsz, aztán in medias res egy cső kerül belét. Hát ez nem az a vonzó program, ami segíti azt, hogy az előszűrésre úgy motiváljuk magunkat. Hát tehát igen, tehát eleve az is, amíg a páciens az állami ellátásban egyáltalán eljut endoszkópiára. Tehát ugye van egy várakozás, hogy eljusson magára a szakrendelésre, majd onnan, ez főleg vastagbél tükrözés, nyilván nem az akut esetekre, nagy vérzés, stb. Vonatkozik, de mondjuk krónikus, régóta fennálló panaszok kivizsgálásánál sok hét, amíg bejut gasztroenterológiai szakrendelésre, és az esetek zömében nem 1-2 héten belül fog a tükrözésre is sor kerülni. Tehát azért ilyen szempontból az időfaktor. Hogy az adott napon, hogy hány embert kell kivárni, hát nyilván az is változó, nagy centrumokban többet, de aki már oda ment, végigcsinálta a hasajtásos előkészítést, az nem fog megfutamodni, tehát az adott napon az adott órát azt ki fogja. Inkább az oda vezető út az, ami hosszabb lehet. De mondom, tehát a vastagbél tükrözéshez ez az úgynevezett bódítás, ami csomó szempontból sokkal korszerűtlenebb és kevésbé optimális, mint az altatás, de az legalább azért elérhető. A betegút és a mentális teher kapcsán még eszembe jut az a kérdés, hogy hogyan lehet támogatni. Tehát, hogyha valakinek a környezetében van olyan, aki ezzel a betegséggel küzd, hogyan lehet jól támogatni egy Crohn vagy colitis-es pácienst? A gasztroenterológus által? Nem, elnézést, nem páciens, hanem családtagot tehát bárkit, aki a környezetünkben van, és ilyennel küzd. Hát nem tudom, hogy van-e általános recept. Ha az általános recept az, hogyha szeretjük azt, aki érintett, és akkor az fogja a mi odafigyelésünket meghatározni, és tudjuk, hogy nem megjátsza magát, hogy ez tényleg komoly betegség, komolyan vesszük a panaszait,
addig nem nyugszunk, amíg az általunk megfelelőnek tartott szakorvoshoz el nem jutatjuk, hogy minél hatékonyabb terápiába részesül. Azért ez az esetek zömében nem egy olyan, mint amikor mondjuk egy családtagunk sztrókon esik át, és akkor az egész vele élőknek, vagy talán nagyobb körbe is átalakítja az életét, mert sokkal nagyobb figyelmrész és bizonyos tevékenységet minden esetben helyette kell elvégezni, vagy neki segítve. Tehát azért ez nem ilyen, de befolyásolhatja az egyháztartásban levők életét, hogyha valakiről kiderül. Azokról a betegségekről, vagy azokat a betegségeket szeretném még felhozni, amiket itt nagyon sokan összekeverünk. Ugye a SIBO-ról már a legelején beszélgettünk, de ugye itt vannak a különböző ételintoleranciák, gluténérzékenység, hisztaminérzékenység, cöliákia. Miért keverik össze ezeket a betegségeket ennyire gyakran az emberek? Azon mosolyogtam, hogy nincs az adásidő, ami elég lenne, hogyha igen. ezek... Sajnos nem is lesz időnk mindegyikbe belemenni, de valahogy a fejünkbe elhelyezni őket, azért én örülnék, hogyha nélkül nem mennénk haza. Nem fogunk, legalábbis igyekszem. Egyébként az a tapasztalatom, vagy azt szoktam mondani inkább, hogy ahogy a Magyarországon futballhoz is mindenki ért, úgy azért ez a gasztroenterológiára is igaz tud lenni, és ez pont ezeknél, az általad előbb felsorolt betegségeknél tud megnyilvánulni, hogy ugye, amiről szintén beszéltünk, hogy internet, minden információ hozzáférhető, már ugye pluszban ugye bejöttek a különböző AI lehetőségek is, csak amit nyilván laikus nem tud, a megfelelő interpretáció, súlyozás, gyakori, nem gyakori, releváns, nem releváns, és hát amikor valaki érintett, vagy családtagja érintett, utána olvas, de egy adott páciens se tudja ezt. Nem jó szó talán, csak hogyha értjük a lényeget, hogy lemodellezni. Azért az orvos, akinek több évtizedes tapasztalata van, és összehasonlítási alapja, tudja, hogy hányszor így kezdődött, mivé fajult, vagy hova lehet, mikre kell még gondolni, szerintem az nem pótolható, és az soha nem lesz kvázi gépiesíthető. A konkrétumokra átéve, még relatíve legkönnyebben a cöliákia fogható meg. Ugye a cöliákiának a magyar szinonimája a lisztérzékenység, és már megint eljutottunk egy olyanhoz, ami nem egy szerencsés, ez olyan, mint a gyulladásos bevetés, abszolút nem specifikus. A sokkal korrektebb elnevezés, de az egy szakmai elnevezés, a glutén-szenzitív enteropátia, abban minden benne van. Benne van, hogy glutén érzékenységet vált ki, és a vékony bél károsodásához vezet. Ez a GSE, glutén-szenzitív enteropátia. Minden lisztérzékeny gluténérzékeny, de nem minden gluténérzékeny lisztérzékeny? Nem minden gluténérzékeny lisztérzékeny, mert majd mindjárt beszélünk a másikról. Tehát most még egyszer, a cöliákia, a lisztérzékenység és a glutén-szenzitív enteropátia, ezek a szinonimák. És akkor most maradjunk itt. Mivel talán az a legrövidebb, hajlamos vagyok általában a cöliákiát említeni, meg jobban szeretem, mint a lisztérzékenység kifejezést. Itt ha abból indulunk, hogy mi az, ami érintett. Tehát vannak tünetek, megint csak másképp néz ki kicsit, meg más a tünetek gyakoriságának aránya a gyerekeknél, meg felnőtteknél, de ugye itt is pufadás, hasmenés, hasi fájdalom, itt nincs véreszéklet, akkor rögtön másra kell gyanakodni, gyerekeknél fejlődésben elmaradás, illetve ugye, amiért már mondtam korábban, hogy nagy kaméleon a cöliákia is, hogy adott esetben egész más van, vagy egy jelezetes bőrtünet, ez egy During betegség, de lehet, hogy nőgyógyászati problémák vannak, vagy idegrendszer, egy csomó minden lehet, és ilyenkor néha érezheti magát, vagy a gasztroenterológus, vagy mondjuk akár neurológus varázslónak, mert ő rájön, hogy ez igazából cöliákia, gluténmentes diétára állítja, és túlnyomó többségben elmúlnak a panaszok. És amíg tartja a diétát, ez igaz is lesz. Mi az, ami érintett? Ahogy benne volt a nevében, hogy enteropátia, tehát a vékony bél az, ami érintett, és ezért, hogyha gyomortükrözés történik, mivel a vékony bél felső része az, ami ilyenkor döntően érintett, akkor szabad szemmel is lehet látható eltérés, rutinosabb szem még kisebb eltérést is észrevesz, de a szövetlen a döntő.
jó minőségi mintát kell venni több helyről, hogy megkönnyítsük a patológus dolgát, és ott van a lisztérzékenységre jellegzetes szövettani eltérés, megfelelő beosztásokkal, és ami nagyon segíti, sőt a gyerekkorban már ki is szorítja a szövettant, a diagnosztika másik eleme, a vérvétellel nyerhető antitest vizsgálat, úgynevezett szerológiai vizsgálat, most mindegy is, hogy milyen antitesteket nézünk meg, hogy mi volt azoknak az evolúciója. Tehát van egy szövettani eltérésünk, amihez csatlakozhat sokszor egy endoszkópos látvány is, és van egy antitest eltérésünk, egy szerológiai vizsgálat. És ha ezek megvannak, típusos tűnnek, pláne a családban van másnak is, akkor azért a diagnózist fel lehet állítani. Ez nem lehet egy rövid úttal megkerülni, és elmenni csak egy ételintolerancia vizsgálatra? Nem, ettől már a szótól is megborzatok. Azért, mert annyi mindenre használják, és annyi mindenre helytelenül ezt az ételintolerancia kifejezést. Egyébként, hogyha az ember legújabb beosztásokat nézi, a német mondja ezt, hogy eine Klasse für sich, tehát hogy egy külön osztály saját magának a cöliákia. Tehát, hogy vannak akár ilyen grafikonok, hogy a biztosan autoimmun eredetű, meg az allergiás eredetű, és akkor valahol a kettő között van a cöliákia, ami nem olyan a patománizmusa, tehát a kialakulása, mint mondjuk a gyulladásütbébetegség, bár mutat sok rokonvonást, biztosan nem ételallergia, és nem is intolerancia. Ez egy különálló entitás. Ezt így kell. És ha már kerülgettük a forrókását az ételintoleranciával, és ugye a nagyon elterjedt az úgynevezett IgG alapú tesztelés, amiről... Ez az allergia, az ételallergia vizsgálat, ez ugyanaz, mint az ételintolerancia? Még ez is két különböző dolog. Még mindig hagyjuk. Lehet, hogy mégiscsak itt ülünk holnap estig. Csak beosztad az ételintoleranciát. Tehát még egyszer, cöliákia azért, ha gondoltunk rá, relatíve könnyen diagnosztizálható, hiszen típusos szövetlen eltérés, többnyire típusos endoszkópos eltéréssel, és a megfelelő antitesteket, ha nézzük, akkor az diagnosztizálható. Könnyebben megfogható. Majd mi egyéb glutén vonatkozásokról beszélünk. Az ételintolerancia ez egy borzasztó heterogén csoport, tehát eleve a megközelítés, hogy egyetlen egy vizsgálattal, még ha több különböző antitestet nézek, akkor nyerek egy nagyon biztos képet, ez nem igaz. Nem saját véleményre, hanem 20 éve a világ minden pontján allergológiai szakmai kollégiumok által kibocsátott irányelvekre hagyatkozva, ez az úgynevezett IgG alapú tesztelés, ez nem egy adekvát irány. És azért mondom, hogy nem saját véleményem, amivel egyébként amúgy ezzel egyetértek, mert hogy ez egy nagyon nagy számban árusított, elérhető, minden rendelésemre jön valaki ilyen tesztekkel, és természetesen vannak ezt népszerűsítő kollégák is, talán nem is annyira a gasztroenterológia vonaláról, hiszen azért mégiscsak itt vannak ezek a szakmai kollégium állásfoglalások, de van ez a teszttípus, és ez éppen ezért mindig nagy vitákat vált ki. De ez a teszt, ez ugyanaz, mint az ételallergia? Nem. Azért hozom be, az ételallergia az ehhez képest egy jobban megfogott, és az egy más típus, az IgE típusú antitesteket néz, ráadásul azon belül specifikus IgE antitesteket. Felnőtteknél az ételallergia alapvetően ritka, vagy akár nagyon ritkának mondható. Uh-huh. Olyan is van, hogy valakinek, ha ezt az IgE, nutritív IgE panelnek hívják hivatalosan, ezt megnézik, több antitest is pozitív lesz, tehát kimutatható, de még az se jelenti automatikusan, hogy arra ténylegesen allergiás. Mint ahogy olyan is van, hogy valaki drámai, akár életveszélyes tüneteket produkál, mondjuk földimmogyolótól, vagy valamilyen tengeri herkentyűtől, és soha nem lesz pozitív ez a teszt, mert ilyen is van. Bonyolultak vagyunk. És persze olyan is van, hogy persze kijön, hogy mit tudom, hány kereszt, vagy más mértékegységben is megadhatjuk az IgE pozitivitást, és ahhoz megfelelő klinikum is van. Tehát ez a klasszikus, hogy a repülőn történt, hogy a tudottan földi magyarul allergiás utas megkértem mellette őt, hogy csak föl se bontsa a kis zacskót, amit adnak, mert ő attól is rosszul lesz. De persze fölbontotta. És
tényleg nagyon rosszul lett. Ugye az allergia legsúlyosabb formája, az anafilaxiások, az potenciálisan életveszélyes. Tehát, hogy az az allergia, hogy nagyon pici mennyiség, sőt, már nem is csak táplálkozáson, már inhalálva is, ha bejut, akkor fatális következő. De ez a felnőtteknél ez nagyon ritka. Tehát, hogy az arányt azt sose tévesszük szem előtt. Igen, ez a jelenség, ugye, hogy már mindenből, például csak a gluténérzékenység jut eszembe, hogy az ipari konyhatechnológiai tevékenység miatt látom az üzemi oldalát ennek. Hát azért az elég ritka, hogy mondjuk a gluténmentesként eladott termékek valóban egy teljesen külön üzemben készüljenek a gluténos termékektől, és azért itt is nagy a káosz a fejekben, mert vannak, akiknek tényleg orvosi, nagyon komoly problémát okoz egy kicsi glutén is, míg az emberek jelentős része meg ebből a feltételezésből kezd vásárolni gluténmentesen. Hát a jó hír az, hogy viszont lehet, hogy van irodalmi ritkaságként kézriport, esetbemutatás van, de a glutén az ilyen anafilaxiás sokkot nem okozhatna, de ez nem jellemző. Inkább azt nagyon kellemetlen tünetek lehetnek. Egyébként a cöliákiások zöme az ritkán működik ilyen indikátorként a glutén tartalomra, ez inkább ugye fölhalmozódik, és azért lesznek tünetek. Nem mindenki ilyen, a cöliákiások között van, aki tényleg nagy biztonsággal saját magán tudja kiszűrni, hogy ez az étterem csak hirdette gluténmentes, de valójában nem volt az. Amiről még nem beszéltünk, ugye ez a másik, még nagyobb csoportja a gluténérzékenységnek, ez a nem cöliákiás gluténérzékenység, sőt, ezt most már az angol nomenklatúrában nem is non-celiac, hanem non-V, tehát hogy nem non-celiac wheat sensitivity-nek mondja, tehát NCVS, az NCGS, az a lényeg, hogy már nem csak a glutén, hanem egyéb összetevők is okozhatnak a búzából ilyen reakciókat, de maradjunk az egyszerűség kedvéért az NCGS-nél. Ezeknek a betegeknek akár teljesen ugyanolyan tüneteik lehetnek, mint a ténylegesen disztérzékenyeknek, vagy cöliákiásoknak, de soha nem lesz vékonybélkárosodásuk, amit az előbb említettem. Igen. Soha nem lesz antitest pozitív, vagy nem ezek az antitest pozitivitások. Az érdekes, hogy akinek ez van az NCGS, ők sokkal inkább megérzik az egy adott ilyen diéta abúzust, vagy hibát, szándékolt, vagy nem szándékoltat, mint a tényleges cöliákiások is. Amíg Magyarországon olyan 1-1,5% becsülik a cöliákiások arányát, ami olyan Európa átlag vagy kicsit fölötte. Ahhoz képest az NCGS nagyjából csak tippelni tudunk, olyan 2-5% lehet, hogy még több. Ez egy nagyobb csoport, ez a lényeg. Akár jóval nagyobb csoport, mint a ténylegesen lisztérzékenyek. Tehát végül is jogos az, hogy sokaknak tilos vagy nem érdemes glutént fogyasztani, de sokkal többen esznek ma, meggyőzésem szerint gluténmentesen, mint akiknél ténylegesen indokolt lenne. És ez okozhat problémát? Bizonyos hiánytünetek kialakulásához vezethet, hogyha annyira elcsúszik az étrend. Tehát, hogy leginkább az, hogy hajlamos az ember akkor kevesebb rostot bevinni, bizonyos nyomelemek, mint például a szelénből, bizonyos B-vitaminokból, mint a B-vitamin. Tehát, hogy ilyen talán a veszélyerős kifejezés lenne, de bizonyos következményekkel járhat az, ha valaki úgymond fölöslegesen. Tudom, hogy végtelen fogalomnál tartunk, és nem is akarok többet nagyon behozni, de az jutott erről eszembe, hogy ha a gluténmentes étkezés okozhat hiánybetegségeket, akkor mi lehet a helyzet azokkal, akik ketogén diéta hívők, és egyáltalán nem fogyasztanak szénhidrátot, ott milyen hiánybetegségek tudnak akkor kialakulni? Hát az esély megvan rá. Azt annyit el kell mondjak, hogy az én mindennapi gyakorlatom ezzel sokkal kevesebbet találkozom. Tehát mint felvetés följön, de és nem is tudok, nem is akarok állást foglalni ennek a szükségességében. Van egy külföldön élő volt osztálytársam, aki abszolút ilyen ketogén diéta experté képezte magát, és ez is már vallásszerű, hiszen egy csomó esetet föl tudnak vonultatni, ahol egyetem hatékony volt. És nem csak feltétlenül táplálkozásügyileg, hanem jól tudom, akkor akár pszichés problémákra is. Tehát nagyon sok mindenre jó lehet, de ez már nem véletlen mondtam, hogy ugye a dietetikusok korábban főiskolában már egyetemet végeznek el azért, hogy ebben jártasak legyenek. Ebben én egyáltalán nem vagyok jártas, itt csak a tapasztalásom, vagy
arányérzékem alakulhat ki ezzel kapcsolatban. Én senkinek nem javaslok, és senkit nem tanácsolok el ettől a diétától. Ez csak a szénhidrát miatt jutott eszembe. Ugye érintettük, és tudom, hogy ez is egy önálló adást ér meg, és bízom benne, hogy majd fogunk is vele foglalkozni, ugye a hisztaminérzékenység, csak nagyon röviden, hogy mit jelent ez? Hát ez talán legfontosabb az, hogy ez nem egy ritka fenomén, és különböző erősségű tünetekkel járhat, és megint nem csak emésztőrendszeri tünetekkel. A diagnosztikára persze, ugye itt is a diagnosztikus ipar is belép és kínál lehetőségeket, de ez alapvetően a tünetek alapján lehet diagnosztizálni. Tehát megvan, hogy milyen típusú élelmiszerek, ételek vagy italok válthatják ki, meg hogy milyen tüneteket. De alapvetően nem ritka. És ez is nagyon sok, nem kell feltétlenül belemennünk, csak én azt tapasztalom ebből, hogy nagyon sokrétű az is, és hogy nagyon oda kell figyelni a legkülönbözőbb élelmiszerek vagy táplálékoknál, hogy mit lehet és mit nem lehet enni. Tehát tulajdonképpen az a lényeg, hogy itt a hisztaminról beszélünk, ami egy úgynevezett biogén amin, de ehhez hasonló más, egyébként ezek nagyon kis molekulák, de ahhoz képest elég markáns hatást tudnak kiváltani. Hogyha a hisztaminnál maradunk, ha sokféleképpen halmozódhat föl a szervezetben, és nem lehet az is, hogy magát egy nagyon hisztamindús ételt viszünk be, hát azért mondjuk például fermentált élelmiszerek, nem friss, pláne halak, tengeri halaknál ez valószínű. Egyébként különböző menusokkal az alkohol, nem is csak egyféleképpen, és nem a részegségről beszélünk, és nem az etilalkoholról, hanem például vörösbornak egyéb alkotó, ott is ezek a biogenamiok, szerotonin például, ami a problémás. Tehát lehet az, hogy sokat viszünk be. Nem bír el a szervezetünk, nem tűnik el úgy a szervezet különböző bugyraiba, és nem alakul át, tehát nem tudjuk közömbösíteni. Az is lehet, hogy bennünk alakul ki a mechanizmus, vagy nem a hisztamint visszük be valamilyen élelmiszerrel, hanem ilyen hisztamin liberátorokat, tehát amik valahonnan, például a hízósejtjeinkből ezt felszabadítják. Tehát ott van bennünk, nem lenne baj, de tehát nem bevisszük, hanem felszabadítjuk. Igen, de megeszünk. Tehát az is egy mechanizmus. Akkor a hisztamin képző enzimeket, ha serkentjük, az se jó, és ez megint kicsit más mechanizmus, mint ez a liberát, vagy, és ugye erre alapult ki diagnosztika, hogy alapvetően két enzim, és azon belül ez a DAO-nak rövidített, ami hivatott lebontani a hisztamint. És ha bennünk DAO gátlás alakul ki, tehát nincs, ami lebontsa, akkor megint csak ott van, és akkor kifejtheti a hatásokat. Tehát számos különböző mechanizmussal szaporodhat föl bennünk általában, vagy egy adott szervünkben az idásnál jóval nagyobb mennyiségű, és hogyha arra egyéb hajlamok is megvannak, akkor alakulnak ki tünetek. Hogy ez megint hasfájás, hasmenés, bőrtünet, fejfájás, nőgyógyászati panaszok, tehát megint csak, egyáltalán nem csak a tápcsatornához köthető, de az inzultus az kívülről jön, többnyire táplálék, vagy valamilyen ital formájában. Rengeteg témát érintettünk. Egyetlen egy ilyen záró kérdésem van, mert nem bírom ki, hogy ezt ne kérdezzem meg tőled. A tejfogyasztás. Nagyon sok irányból jön az, hogy hát a tejet azt nem tudja megemészteni a felnőtt szervezet, és hogy egyáltalán nem kéne tejet fogyasztanunk. Ezzel szemben meg még azért még mindig hallani olyan megközelítéseket is, hogy ez abszolút egyénfüggő, és hogy van akinek semmi baja tőle, és van akinek meg tényleg nem jó. Te erről mit gondolsz? Én még úgy nőttem föl, amikor zacskós tej volt, és rá volt írva tej, életerő, egészség. Ugye ez az, amit most itt az idő megkérdőjelezni látszik. A tej rendkívül komplex kémiailag, keverék, folyadék. Még a legegyszerűbben megfogható az a tejcukor komponens, ugye a laktóz. Tejben messze több van, mint az összes többi tejtermékben, és mivel ez dózisfüggő a hatás, attól függően, hogy mennyi saját tejcukrot lebontó enzimünk, laktázunk van,
attól függ, hogy mennyire bírunk el. Tehát egyrészt mennyit viszünk be, és nekünk, mint fogadó szervezet, mennyi laktázunk van, ami ezzel elbír, vagy nem bír el. És ennek a diagnosztikája is egyszerű, egy laktóz reagensehőzet hidrogénkilízis teszt. Van genetika is, vérből, de az csak inkább hajlam, de olyan, hogy valaki megiszik egy laktózzal telített oldatot, és nem lesz panasza, hogy az nem lehet tejcukorérzékeny. Ez még mondom az egyszerűbb része a tejnek. Sokkal bonyolultabb, amikor a tejnek a zsírkomponense kevésbé ritkább, inkább, hogy ez egy borzasztó olyan gazdag fehérje tartalom, és vannak ugye a klasszikus tejfehérjék, abból is ugye a kazeint szokták főképp, laktalbumint kiemelni, de van más is természetesen. És akkor még nem beszéltünk arról, hogy hát általában nem a közvetlenül a lefejtejet isszuk, hanem hát ki tudja még milyen feldolgozásokon megy át, az is tehet hozzá adott esetben nem optimális irányba, még az is egy szempont lehet. A tejcukor az kellemetlen panaszokat tud okozni, de a világon semmi hosszú távú hatása nincsen. Viszont a tejfehérje bevitelnek azért az kétségtelen, hogy például bizonyos ízületi betegség, vagy általában ilyen gyulladásos folyamatokban, ezt mint gyulladáskeltő szokták említeni, és nekem is van olyan páciensem, akinek a krónikus ízületi panaszai háttérben semmit nem lehetett találni, és akkor utána olvasott, vagy jött egy ötlet, már nem is tudom, minden tejterméket elgyött, és 2 nap alatt a hónapok óta fennálló ismeretlen eredetű ízületi panaszai megszűntek. Tehát van abban azért valami, hogy ahogy megyünk előre időben, kevésbé bírunk el, vagy ki tud alakítani olyan panaszokat, betegségek, amik nem kéne. De minden általánosítás az veszélyes is. Tehát most azt mondani, hogy meghúzunk egy életkort, onnan kezdve senki ne fogyasszon semmilyen tejterméket, azt nyilván nem lehet. De maga a jelenség az van, és a tejnek a összetett voltából fakad. Záró kérdésem, hogyha valaki itt volt velünk az elmúlt hát most már nem, a másfél órán is túl vagyunk. Mit javasolnál? Pláne, hogy valószínűleg nagyon sokan érintettek, ha becsüljük egy ilyen 40%-ra az érintetteknek a számát. Mi legyen az első lépés, amit megtesznek önmagukért? Gasztroenterikus szempontból? Hát? Ez nagyon nehéz kérdés, így általánosságban. Hát egyet kell mondani, azt hivatalból az a daganatok kialakulása iránti vigilancia, tehát éberség. Európai ajánlás vastagbéldaganatra, ami mindig évente 5000 ember hal meg Magyarországon. Vastagbél, borzasztó sok, egy is sok, de a legkönnyebben megelőzhető betegség, vagy daganatos betegségek egyike, mert jó vizsgálható. A vizsgálat során, ha polipot távolítunk el, mindjárt meg is oldjuk a helyzetet, tehát ezért borzasztó fájó, ez az iszonyatos mennyiségű embervesztés. Tehát ha semmi egyéb kockázati tényező nincs, akkor az Európai Ajánlás már 45 évet fogalmaz, meg nem is 50-et. Ezt mondjuk küldetésszerűen én mindig el is szoktam mondani. Na most, ha erre rárakodik az, ami gyakori, hogy a családban volt már vastagbélpolip, vastagbéldaganat, vagy nem sportszerű életet élünk, vagy az adott páciens rizikófaktorok, tömkelege, akkor nem kell 45 évet se bevárni, hanem akkor essen át, és nem csak én, vannak országok, ahol nem is 2 lépcsős szűrést vezettek be, hanem rögtön kolonoszkópiát, rögtön vastagbéltükrözést. Tehát én mindig magát a tükrözést javaslom. Ennek is vannak egyetértői, ellenzői, de a gyakorlatom ezt mutatja. És ráadásul egyre több a 45 meg 40 év alatti eset. Tehát ha egyet kéne megfogalmazni, és mégis valami konkrétumot, az biztos az, hogy a legkésőbb 45 éves korban minden magyar állampolgár essen át a vastagbéltükrözésen. És hogyha ez altatásban van, akkor mindjárt a gyomortükrözésen is. Ha egyébként kéne mondani, akkor sokkal nehezebb már, hogy akkor általános üzenetként az, hogy milyen panaszok vagy tünetek alapján ne várjon, akkor meg, amit szintén említettem, ezeket az alarmírozó tüneteket. Tehát, hogyha vérzés van, arra mindig ugrani kell a végbélen keresztül, vagy a szárnyán keresztül, ha fogyás van, ami nem szándékolt, ha éjszaka is vannak hasítók, föl is ébredünk rá,
saját magunkon tapintunk valamit, ami korábban úgy véljük, hogy nem volt. Ezek az alarmírozó tünetek, akkor azzal megint nem szabad várni, hanem sokkal hamarabb kell szakorvoshoz fordulni. Nagyon szépen köszönöm ezt a beszélgetést, én nagyon sokat tanultam, és bízom benne, hogy tudtunk segíteni azoknak, akik hallgattak minket. Mindenféleképpen az adás leíratába el fogom helyezni azt a linket, ahol hozzád is be lehet jelentkezni. Van még szabad kapacitásod? Hát valahogy mindig van. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt lehettem. A nézőinknek és a hallgatóinknak pedig köszönöm a figyelmet, az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social média felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta.